Nyilvánvalóan, mint minden 10-12 éves gyerek, a játékokon keresztül ismerte meg a számítástechnikát. Ha jól emlékszem, akkor a 80-as évek, mondjuk azt, hogy elején járunk, és a Fővárosi Művelődési Házba raktak ki arcade gépeket, és egyszer az apám elvitt oda engem, hogy na most akkor nincs no limit, nincs annyi 2 forintos dobálunk be, amennyit akarsz, fiam, ez a te napod. Hát eltöltöttünk ott jó pár órát, és még arra is emlékszem, pár éve rákerestem, a Tempest nevű játék volt a kedvencem, egy ilyen analóg kart kellett forgatni, és körbe egy ilyen wireframe grafika, nagyon érdekes volt, jöttek alulról a kis szörnyek, amik ilyen háromszögek voltak nyilvánvalóan, és ortári nagy lövöldözés, illetve a Scramble nevezetű ilyen, szóval volt egy csomó játék, ami így megmaradt, hát ez indított el, ugye, hogy milyen jó lenne, hogyha az embernek otthon is lehetne 2 forintos bedobálása nélkül ilyen dolga, hogy játszik. Illetve hát ott volt már akkor a Videoton TV foci, ami ugyancsak a játékok világa, ugye a Pongnak a magyarországi klónja, és hát az iskolában a számítástechnikai szakkör. Valamilyen csoda folytán, ahova jártam, a Váli úti általános iskolában volt egy gépterem, már 82-83 körül, ahol emlékeim szerint volt egy ZX81, volt egy Spectrum, egy VIC-20, Commodore VIC-20, és talán egy C16 is. És hát ott ugye azonnal jelentkeztünk, tanítottak minket basic nyelven programozni, elkezdtünk alkotni a számítógéppel. Persze nyilván mindig arra vágytunk, hogy játszhassunk is, de bennem mondjuk volt egy olyan is, hogy én utáltam sorban állni, várakozni, ezért én mindig az X81 elé ültem le, mert az volt, ami senkinek nem kellett, a legkisebb, a legunalmasabb gép. Úgyhogy én elkezdtem nyomkodni, azt születtek a kis basic programok, és hát természetesen otthon megállás nélkül nem bírtam másról beszélni a szüleimnek, mint hogy milyen fantasztikus dolog ez a számítástechnika. Emellett még egyébként én a 11. kerületben nőttem föl, a Skála Budapest nagyáruház az ott volt a szomszédunkban, és annak az első emeleti árkád részén volt gyakorlatilag egy Commodore 64, talán egy C16, talán egy Spectrum, de a 64-re emlékszem, mert a Falcon Patrol nevezetű játékkal állandóan minden reggel 7:30 és 3:48 között muszáj volt játszani, mert ők 7:30-kor nyitottak, nekünk 8-ra kellett az iskolába beérni, hát volt, hogy elkéstünk. Úgyhogy megvolt ez a kis kör, ahol ismerkedtünk a számítástechnikával, játék, programozás. Ez a 2 dolog, ezen a 2 dologon alapult az egész, gyakorlatilag az életünk erről szólt. Egy idő után a családom megunta azt, hogy csak erről tudok beszélni, és állandóan próbálom őket rávenni, hogy hát a Jézuska igazán lehetne praktikus, és hozhatna nekem valamiféle számítógépet. Valahogy a Bécsben élő nagymamámon keresztül valahogy megfinanszírozódott egy ilyen ZX81-es számítógép. Valószínűsítem, hogy se apám, se anyám nem tudta, hogy mit vásároltatnak a nagyanyámmal. Valószínűleg pénzük se volt rá, szerintem a nagyanyám finanszírozta, ezt már nem tudtam tőle megkérdezni, de a szüleimet megkérdeztem, és nem emlékeznek rá, hogy ki fizette a számlát. Minden esetre a karácsonyfa alá került egy ZX81-es, és hozzá egy Tünde típusú televízió készülék, egy ilyen kis fekete-fehér televízió, hát ez gyakorlatilag fantasztikus élmény volt. Ugyan senki nem gondolt arra, hogy hát valami háttértároló is kéne ehhez a számítógéphez, úgyhogy ott álltam egy ZX81-essel, amiben lehetett basicbe programokat begépelni, és ennyi. Addig volt benne a program, amíg áramot kapott a gép, addig lehetett játszani a csiga versennyel, meg a nem tudom én, hát ilyen rettentő bonyolult dolgokkal, amit basicbe meg lehetett írni. Aztán ha jött az áramszünet, vagy anyám rám szólt, hogy most már kapcsoljam ki, akkor kikapcsoltam, és akkor legközelebb elő a kockásfüzet, és újra begépelni a programot, amit megírtam. Ez egy jó alapot képezett egyébként arra, hogy megismerjük azt, hogy hogyan működik egy számítógép. Hozzáteszem, belőlem aztán nem lett programozó, de az alap az jó volt. Aztán szépen, hogy teltek az évek, valahogy már nem tudom milyen szörnyű nyári munkák nyomán,
de szertettem egy Commodore 16-osra, ez már egy fantasztikus gép volt, hiszen kazettás egység is csatlakozott hozzá, voltak rá játékok, hát ezeket a játékokat ugye az iskolában a barátokkal cserélgettük, jöttek, mentek a kazetták, illetve hát ugye elkezdte az ember keresni a lehetőséget, hogy hol tud hasonló őrültekkel összetalálkozni, és így jutottam el valamikor 85, 86, 87 tájékán a Számak épületében volt egy Commodore 16-os, Commodore Plus 4-es klub, amelyet Gál József Manó nevű matematikus vezetett. Ő karolta föl ezt a kérdést ott a Számak berkein belül, és rengeteg kisgyerek, akkori kisgyerek ott töltötte az idejét. Na hát ott aztán ment a kazettacserélgetés, a beszélgetés, a ki mit csinált. Ott már egyébként, amikor az első ilyen zenével kapcsolatos programot megtaláltam a Commodore 16-osra, ott már mutogattuk egymásnak, hogy nézd, ezt a zenét írtam. Hát ezek ilyen kis prüntjögések voltak, ilyen nagyon kis primitív, egyszerű szekvenszer programmal készült ilyen kis prüntjögések. De ott már elkezdődött az, hogy a számítógépet ne csak játékra használjuk, hanem megjött a vágy, hogy ezzel lehetne valamit csinálni. Hát például én konkrétan csajoztam a Commodore 16-osommal, tehát az egy ilyen trükköm volt, hogy készítettem egy társkereső programot, 1984-5-6 környékén vagyunk, amelybe beírta a lánya paramétereit, és kiadta a hozzáillő társat. Ez egy ilyen basic program volt, hát nyilvánvalóan engem adott ki minden esetben. Úgyhogy én akkor már láttam a jövőt, valószínűleg a Tindert és társait, de hát akkor ez még csak egy ilyen kis poénnak szánt dolog volt, de jegyzem, működött. Aztán minden egyes évben, ahogy a számítás technika növekedett, az igény is növekedett, hogy újabb és újabb dolgokra van szükséged. Ugye a Commodore 16-ost először kazettás egységgel használtam, és akkor ugye az kinyílt a világ, az elmenthetetlen basic, az EX81-ek elmenthetetlen basic programjai után kinyílt a világ, és akkor jött az, hogy kazettás egység. Na, akkor az is már, rájöttem, hogy ez lassú, hát az nem jó, az kell egy floppy lemez, hát mert van ilyen, hogy floppy, akkor az kell. Na, akkor egy újabb egynyári munka után sikerült egy floppy egységet a Commodore 16-oshoz beszerezni, hát elképesztő módon megint kinyílt a világ, és már úristen, mekkora kilobájtok szaladgálnak itt, és hát természetesen ez így ment, ez a mai napig így van, úgyhogy vagyonokat költünk mindig a legújabb gépre, és mindig kell az egyen jobb. És ebben a folyamatban eljött az a pont, amikor én először találkoztam az Amigával. Nekem a Commodore 64-es időszak az teljesen kimaradt, azt így átléptem valahogy, viszont amikor először, hát én nem tudom ki volt, az talán a Panda nevű srác, Kummert Ákos, ő hozta be, neki volt Amigája, vagy a Kosir Attila, nem tudom, valaki hozott be egy Amiga 500-ast a Manó féle plusz 4 klubba, és hát kész, ott így a kis Jézus ott volt az asztalon, tehát a Betlehemben, tehát komolyan mondom, az ugye az így, a fény így körülölelte, az egy fantasztikus pillanat volt, amikor azt mondja, a hang, az a 4 csatornás, digitális, úristen, hát ez és milyen játékok, és hát fú, na ez fantasztikus volt, azonnal elhatároztam, hogy én ha kell, akkor Kőbányába fogok dolgozni egész nyáron, de nekem ilyen kell, és hát 89 őszére ez némi szülői segítséggel, de rengeteg munkával össze is jött, és akkor tulajdonképpen én onnantól számítom azt, hogy nagyban elkezdtem a számítógéppel foglalkozni. Akkor egyértelmű céljaim voltak már, tehát egyértelműen alkotni akartam, egyértelműen zenélni akartam a számítógéppel, és nagyon szerettem vele játszani. Tehát ez a két dolog, akkor már konkrétan megfogalmazódott bennem ez 89-ben van, hogy számítógépre játékot akarok csinálni. Nem tudtam programozni hozzá, nem voltam ügyes grafikus, zenészekre nem nagyon volt szükség, tehát ugye a zene nem volt akkora része a játékvilágnak, hogy abban én azt érezzem, hogy én egy fontos oszlopa tudok lenni egy ilyen játékfejlesztő csapatnak, de valahogy muszáj volt. Azt hiszem, hogy ezt akarom csinálni.
Hozzáteszem, mai napig ezt csinálom, úgyhogy ez összejött, tehát 21 éve professzionálisan a játékfejlesztésben dolgozom. Hát nyilván ezekből ki is derült, hogy nem programozóként, nem grafikusként, nem zenészként, hanem úgymond projektvezető, producer ebben a szerepkörben. De visszatérve oda, ezt már 89-ben tudtam. 98-ban kezdtem el egyébként professzionálisan foglalkozni, tehát 9 évet kellett erre várni, de 89-ben ezt már kristálytisztán tudtam, hogy ezt akarom csinálni. És hát ugye az alkotás vágya az összehozott hasonló emberekkel. 89-ben már hallottam ilyen számítógépes partikról, hogy ott vannak ilyen emberek, illetve hát volt még egy, amit ne felejtsünk el, illetve volt több is, hát ugye gyűjtőhelye volt ezeknek a figuráknak a sokat emlegetett Csokonai Klub, és hát ugye ne felejtsük el azokat a gyönyörű Komputer Karácsony nevű rendezvényeket, amelyek több helyszínen, nekem a Dunaparton, talán a BME-nek az aulája ugrik be, hogy ott volt megrendezve. Ezek a Komputer Karácsony nevű rendezvények, ezek ilyen bolhapiac, vásár szerű valaminek indultak, vagy annak voltak álcázat. Gyakorlatilag ez arról szólt, hogy ott volt 1000 gyerek, mindenki hozta a saját kis számítógépét, voltak ilyen nagyüzemiek, aki az Amigára rá volt kötve még 3 darab floppy egység, és akkor, sőt 4, és akkor 4 floppy egységbe egyszerre 4 lemezre lehetett lemásolni a játékot. Nem mondom, hogy illegálisan, mert fogalmunk sem volt arról, hogy ennek van-e egyáltalán legális vonzata, tehát mi dobozos játékkal a 80-as években konkrétan nem találkoztunk, tehát illetve nagyon messziről láttunk ilyen dolgokat, vagy szóval volt ilyen sejtésünk, de igazából a mi kultúránkban, a mi gondolkodásmódunkban az illegális szoftver fogalma az nem létezett, mert minden szoftver az volt. Azt úgy adta a jóisten, vagy nem tudom én, tehát hogy az úgy valahogy létezett, és akkor azt telemásoltad magadnak. Tehát, hogy nem gondoltunk mi arra, hogy ez esetleg mondjuk nem legális, vagy valakinek a munkáját mi elvesszük, tehát ez így fel sem merült. Tehát nyilvánvalóan nem azért, mert gonoszak voltunk, hanem azért, mert egyszerűen nem volt ez benne a akkori gondolkodásban. Magyarországon a szerzői jog az nem volt sehogy se. Ez mindenféle médiummal igaz volt egyébként, tehát a Vico videótékák, Kamu Disney filmjeitől elkezdve a nem tudom én, a Petőfi csarnok ilyen bolha piacaiig, ugye, ahol én sosem jártam egyébként. Na nem, mintha ez mentség lenne bármire. Na, szóval a szerzői jogot azt úgy figyelmen kívül hagytuk, egész egyszerűen nem ismertük ezt a fogalmat, ezért így a Komputer Karácsonyon ment a beszerezzünk mindent, tehát az muszáj volt. És hát ugye emlékszem, hogy mekkora nagy kincs volt, hogy legyen elég floppy lemezünk, tehát hogy valaki oda ment egy 10-es csomag floppy lemezzel, hát az akkori szó használattal élve lémer, tehát micsoda ma erre is a kisfiamtól, 11 éves fiamtól tanulok a mai szubkultúrának a mai szavait, a noob, meg mit tudom, mindenféle ilyen furcsa szavakat, az akkora lémer volt a hülye gyerek, aki nem hozott elég floppit, pedig mennyi stuffot lehetne begyűjteni, amit ma Vareznek hívnak talán. Úgyhogy ott akkor ment a másolgatás, a beszerzés, és akkor utána hazamentünk a kis doboz flopjainkkal, és hát, ha még lett volna még 5 csomaggal. És hát emlékszem rá, hogy ez mekkora nagy kaland volt, hogy ugyan lehetett Magyarországon, én azt gondolom, hogy a 80-as években mindent lehetett kapni. Tehát az X81-et is meg lehetett venni a boltban, a polcról, 83-84-ben, tehát 1-2 évvel a megjelenése után, viszont horrorisztikus összegekért, úgyhogy azért meg floppy lemezt is lehetett venni, bementi a boltba, volt Pelikán, meg volt, mit tudom, akkor ilyen Perot az volt, ilyen papagájos floppy, meg 3M, meg mit tudom én, nem tudom, ezek beleférnek ezek a márkanevek, talán már nem is léteznek. Mindegy, szóval volt egy csomóféle termék, portéka, de hát azért elég megfizethetetlen áron kínálták ezt a kereskedők, nyilván ők se egyszerűen szerezték be, tehát jól meg kellett ezt fizetni, úgyhogy mi elkezdtünk gondolkodni az alternatívákon, és hát emlékszem azokra a hideg téli estékre, amikor állunk az osztrák-magyar határ mellett a
hát gyakorlatilag a puszta közepén, egy ilyen félkupac floppy lemezzel, mert ugye összejuttuk az összes haverunk összes rendelését egy 400-500 darab floppy lemezre, és akkor kimentünk az egyik barátunk Warburgjával, ott megvásároltuk az összeszedett pénzből a floppy lemezeket, letáboroztunk az osztrák oldalon, és elkezdtük a vám határa alatti értéken áthordani a határon, tehát egy ember állt, vagy hát ketten álltunk, 5-en voltunk, ketten álltunk az osztrák oldalon, ketten a magyar oldalon, és akkor az 5. ember meg ingázott a 2 pont között a vámérték alatt, tehát a radar alatt próbálta átvinni a dolgot. Hát nyilvánvalóan a határőröknek ez hamar feltűnt, mert 2 hülye gyerek áll a pusztában, úgyhogy aztán jöttek az igazoltatások, a magyarázkodások, végül is nem vettek el semmit, tehát mi sose szenvedtünk kárt ebben, de nagyon hülyén éreztük magunkat, és így nem értettük ezt az egészet, hogy hát könyörgöm, mi alkotni akarunk, mi szeretnénk játszani, mi gyerekek vagyunk, és nekünk adják meg ezt a lehetőséget, és különben meg hagyjanak minket békén. Tehát valahogy így voltunk ezzel a rendszerváltáskori furcsaságokkal, illetve a rendszerváltás előtti furcsaságokkal, hogy hagyjanak minket békén a francba, mi majd itt számítógépezünk, és majd mi tudjuk. És hát aztán ezek a kalandok így, ahogy átmentünk így a rendszerváltáson, hogy egyre jött befele ez a dolog a köztudatba, hogy számítógép egyre inkább ismert dolog lett, így egyre inkább hozzá lehet itthon is jutni, az információ is jobban terjedt, viszont ez egy érdekes dolog volt, szerintem az egész, ami szubkultúrán kialakulásának a lényege az volt, hogy amikor a számítástechnika Magyarországon megvetette a lábát a családokban, a köztudatban, az ugye egyrésztről a Commodore 64-es korszak volt, szerintem Commodore 64-ből volt nálunk is a legtöbb, de ugye amikor tehát az iskolai oktatás és a hivatalok, és egyáltalán, tehát amikor így elterjedt, az már ugye a PC-k világa volt. És valahogy az a terület, az Amiga és azon való alkotás, és stb., az egy ilyen nem létező kategória volt. Se állami szinten nem tudtak róla, se iskolai szinten nem tudtak róla. Tehát nekünk a gimnáziumban a számítástechnika oktatás az arról szólt, hogy voltak Commodore 64-esek, mert az megmaradt ugye az előző generációból, és voltak, illetve mellette voltak ugye ez a HTZ-80, meg ilyen Primo, meg ilyen nagyon furcsa dolgok, de azok már akkor félre voltak, hál' Istennek, dobva a sarokba, és akkor volt 1 vagy 2 ilyen Szent Grál APC. Nagy A-val APC. Egyébként hozzáteszem, hogy Commodore PC-20 típusú számítógép volt a gimnáziumban az egyik PC, a másik meg valamilyen brand nélküli dolog, de hát nyilván ezek ilyen XT-k, ilyen már én sem tudom, mi az igazából, annyira rég volt, meg annyira nem érdekelt, mert én meg bevittem az Amigámat, és megmutattam a tanárnak, és hát ez nagyon komoly dolog, és így vakarta a fejét az ember, hogy hát ez nagyon komoly dolog. Hát az volt, igen, mert annak az XT-nek se színe nem volt, se bűze nem volt, se hangja nem volt, amilyenknek meg hát az mindent tudott, a beépített floppyjával, a billentyűzet benne, szóval az egy csoda dolog volt, de valahogy az elkerülte a hivatalos, tehát ezt a hivatalos vonalakat, tehát hogy az intézetek nem használtak, a kutatóintézetek se, mit tudom, egy Macintost tudtam, tehát hallottam, hogy anyám munkáján a főnök az egy Macintost használta, a kis kocka alakú, az a legelső. Tehát, hogy így általában a PC-s világ kezdett el terjedni, és az lett a standard ugye mindenhol, és mi ezzel nagyon kilógtunk. Egyébként még a 80-as évekre egy kicsit visszakanyarodva, ugye itt az interjú előtt végeztem a családba egy kis gyűjtő munkát, hogy milyen sztorik vannak, és hát volt egy olyan sztori, hogy egyszer csak lett nekem otthon egy olyan számítógépem valamikor, még az Amiga előtt, de nem sokkal, úgy hívták, hogy Apple II-e. Ez az Apple-nek az egyik legsikeresebb szériájának valamelyik változata volt. Én akkor hallottam róla először, ezt apám egyszer csak hazahozta, volt hozzá egy zöld monitor, a zöldet értsd, hogy a fekete háttéren zöld betűk, ilyen monokrom monitor, külső floppy, egy dot matrix printer, és egy gyönyörű szép gép, amiben volt egy belső floppy is, nagylemezes. És volt hozzá egy ilyen rendszerlemez, valamiféle ilyen indítólemez, és senki nem értette az egészet. És én igazából akkor nem nagyon kérdőjeleztem meg ezt, hát hogyha valaki behoz az ajtón egy számítógépet lerakja, az
azt én akkor ugye bevontam az érdekszférámba, és onnantól kezdve, és nagyon jól tudtam rajta Basicbe programozni, teljesen meg kellett fejteni az egész gépet a nulláról, tehát ez is egy nagyon jó szórakozás volt, hogy egy ismeretlen hardvert így fejtsünk meg. Beraktam, volt hozzá egy ilyen operációs rendszerlemez, ami egy DOS volt, egyfajta DOS, és akkor azt betöltött az ember, és utána ott elfogadott bizonyos utasításokat, próbálgattam a basic utasításokat, amiket ismertem, és hát valamit úgy sikerült vele csinálnom. Na de kinyomoztam, hogy ez miért, ez hogy egyáltalán honnan lett ez a gép, hogy került haza, és egyáltalán a történetét, ezt így kinyomoztam, és kérlek szépen az apám munkahelyén volt egy ilyen valami TS üzemág vezető figura, egy igazi szélhámos, aki ezt valami tartozás fejében begyűjtötte ezt a számítógépet, és fogalma se volt róla, hogy mi ez, de gyönyörű szépen nézett ki az íróasztalán. Kipakolta az íróasztalára, és amikor jöttek hozzá fontos emberek tárgyalni, akkor ezt ő bekapcsolta, ott villogott a kurzor, és néha, amikor kérdést tettek föl neki, akkor nyomkodott rajta valamit, kattogtatta egy kicsit a billentyűzetet, majd válaszolt egy nagyon okos dolgot, és ettől ő rettentő komoly embernek tűnt. De soha az élet nem tudta kezelni, be tudta kapcsolni az on-off gombot, és ennyi. És erre volt használva a számítógép a 80-as években egy TS üzemág vezető íróasztalán. Úgyhogy ilyen alapokból építkezve indult el a számítástechnika Magyarországon, szerintem számtalan ilyen esettel, persze nyilvánvalóan voltak nagyon okos emberek, akik ezt tudták, hogy majd mire fogjuk használni, például mint a Manóféle Plusz 4 klubban a maga Gál József és az összes kis nebuló, aki ott okosodott, akik egymás között vettük az információt. És hát így jutottunk el oda, hogy tulajdonképpen 90-ben belecsöppentem az Amiga színbe, amit mi akkor Scene néven neveztünk, és mai napig az angol tanárom ki van akadva bizonyos szóhasználataimon, mert egyszerűen nem tudom angolul mondani azokat a szavakat, amiket akkor hülyén tanultam meg. Úgyhogy akkor elkezdtünk alkotni. Összeismerkedtem egy győri partin, egy számítógépes partin bizonyos programozókkal, grafikusokkal, más zenészekkel, akkor már nekem is volt 4 csatornás zeném az Amigán, amit meg tudtam mutatni, akkor ez valakinek megtetszett, az odavitt egy másik emberhez, és akkor így szépen megismerkedtem ilyen hozzám hasonló őrültekkel, és egyszer csak bevettek a Szoc Brigád nevezetű csapatba, ami egy amigás demo csapat volt, és akkor elkezdtünk alkotni. Aztán ez odáig fajult, hogy aztán ez a csapat átalakult Abszolút névre, és hát tulajdonképpen ennek az alkotási folyamatnak számomra a csúcsa az volt, hogy Finnországban az Assembly 94 nevezetű ilyen giga rendezvényen barátaim, akik mentek oda, elvitték az egyik zenémet, amit erre a rendezvényre kifejezetten erre írtam. Volt egy ilyen 4 csatornás zeneverseny, és ott beadták a többi 200 induló között az enyémet is, és hát csodák csodája, második helyezést értem el, úgyhogy én nem voltam ott, volt ott még 4 haverom, tehát hogy valószínűleg ők rám szavaztak, de valakinek még muszáj volt, mert én lettem a második a 200 induló közül, ami tudomásom szerint 94-ben az első ilyen nemzetközi eredmény volt, a magyarországi demószínnek az első ilyen nemzetközi eredménye volt. Hát azóta se ismételtem meg ezt a fantasztikus sikert, de hát nagyon büszkén őrzöm az Assembly 94 kiadványát a polcomon, amin ott van, hogy az összes pályamű egy CD-romon, és akkor én is ott vagyok rajta, tehát erre úgy elég büszke voltam akkor, meg hát elég korrektek voltak egyébként a finnek, mert a díjamat elküldték, a pénzdíj is volt, azt átutalták valami, az is gond volt, hogy szerezni egy bankszámlát 94-ben, ahol lehet valutát utalni, de mindegy, megoldottuk, és hát egy Amiga 4000-es tudtam én az ott nyert pénzből, illetve tárgynyeremények értékesítéséből összehozni, ami aztán megint egy újabb ilyen vágyálom beteljesülése volt. Úgyhogy nagyjából ez volt az én történetem, aztán ugye ez a történet, ez az egész Amiga szín történet, ez úgy belehalt abba, hogy jöttek az egyéb felelősségek, meg kéne élni valamiből, kéne pénzt keresni valamiből, és stb. És akkor jött ez a fajta küzdelem, ami a 90-es években, akkor még mindenféléből megpróbáltunk megélni, a rendszergazda voltamtól elkezdve a hardware beszerzőig minden. Tehát ami éppen
szépen jött, aztán ez ugye, ez a küzdelem ez így elnyomta azt, hogy az ember alkosson, de az akkor megszerzett barátságok, az akkor megszerzett kapcsolatok mai napig működnek. Úgyhogy, és aztán a 90-es évek végén jött be az életembe a játékfejlesztés, amikor viszont el tudtam kezdeni, hogy gyakorlatilag professzionálisan azzal foglalkozni, amit 89-ben az Amiga láttán megálmodtam. Az én nevemhez kapcsolódik az, hogy Screamer 4x4 például. Mi akkor már föltaláltuk a producerkedést, mint témakör, tehát gyakorlatilag egy produkciós céget hoztunk létre, csak még nem tudtuk, hogy ez az. És mi megfinanszíroztuk a fejlesztést, befejeztük, eladtuk a Virgin Interactive-nak, ez egy elég nagy dolog volt, utána találtuk a Schweint készítő csapatot, azt is még az én vezérletem alatt hoztuk létre, megint csak a produkciós részét, aztán a Codename Panzers eladása után én kiszálltam abból a cégből, átkerültem egy másik, tehát akkor elkezdtem saját dolgot csinálni, Nintendós, Game Boy Advance-es fejlesztéseket, mert az pénzügyileg az volt az a szint, amit így magam tudtam finanszírozni, aztán abban jól belebuktunk 2001-ben, mert miatt a torony katasztrófa miatt a kanadai partnerünk minden üzletet lefújt, ami tengeren túlra ment, mert azt mondták, hogy nem lehet utazni, itt nem tudjuk, mi lesz a világból, úgyhogy 9/11 az nekem elég sokba fájt. Úgyhogy ez így alakult ez a játékfejlesztős történet, és ma a főnököm az IO Interactive alapítója, aki Hitman és társai című játékcégnek az alapítójával van neki egy cége, aminek a budapesti programozó bandáját vezetem, és egy ilyen online játékot csinálunk. És hát ugye a kettő között, tehát ez a 93-94 körül ugye elkezdett ez ugye elmúlni, és utána 98-9-ig gyakorlatilag a mocskos multimédia évek következtek, tehát mindent csináltunk, tehát a szexlexikon, a poplexikon, ilyen lexikon, mindenből lexikon csináltunk, mert ez ment a Tesco-ba, meg vagy akkor ilyen volt Tesco, mindegy, a MediaMarktba, meg a záruházakban. A 80-as évek elején már valahogy felpuhult az a fajta rendszer, hogy már létezett a nyugat, bár az én helyzetem az egy kicsit speciális volt, mert az én nagymamám az Ausztriába diszidált, még valamikor a 60-as években, és azt hiszem 77-től jöhetett Magyarországra, és hát minden egyes látogatás, akkor egy nagy kosár banán, meg narancs, meg mit tudom, tehát ilyen déli gyümölcs, csoki, milka csoki, meg nem tudom én, több doboz Lego, tehát olyan dolgok érkeztek a nagymamával együtt, amiknek hát ugye egy ilyen kisgyerek az nagyon-nagyon tud örülni, és nekem az olyan természetes volt, hogy igen, hát a nagymamámnak szábja van, és jó házasodott. Szóval nekem olyan természetes volt, hogy a nagymamámnak szábja van, és Legót hoz karácsonyra, viszont azért arra is emlékszem, hogy amikor a Birodalom visszavágott bemutatták a Bartók moziban, akkor a sor az a Móricz Zsigmond körtér közepéig állt, aki nem ismerős a 11. kerületben, elmondom, hogy ez így 500 méter. És esélye sem volt annyi embernek bejutni. És hogyha eljutottál a pénztárra, és tudtál jegyet venni, akkor volt rá eset, hogy én 2 vettem, rögtön megvettem a következő előadásra is, és beültem, megnéztem a filmet, kijöttem, és visszamentem, és megnéztem még egyszer. Tehát, hogy, mert akkora szám volt, hogy bejussunk egy ilyen filmre, de már lejátszották ezeket a filmeket a moziban. Tehát ez egy viszonylag nagy dolog volt, hogy nekünk már nem a 4 páncélos és a kutya jutott, hanem már nekünk megvolt a Birodalom visszavág is. Sőt, a Csillagok háborúját konkrétan a Móricz Zsigmond körtéren lehetett kapni, meg lehetett venni. A normál 8-as vagy szuper 8-as celluloid filmen. Ha most az meg lenne, akkor a érték lenne. Ott volt a kirakatba, és ott álltunk, és így néztük, hogy ez nem létezik. Tehát, hogy ez UFO jelenség. Egy fantasztikus film, amit egy ilyen fantasztikus módon már meg lehet venni. Tehát, hogy ez csodálatos dolog volt. Én úgy érzem, hogy gazdag gyerekkorunk volt. Tehát, hogy élményekben gazdag gyerekkorunk volt, mert már mindig tudtuk azt, hogy valamilyen szinten el vagyunk nyomva, és valamilyen szinten nekünk nem ugyanazt szabad, mint nyugaton, de mégis, mivel hogy akkor kezdett kinyílni a világ, valahogy szinkronban az én életemmel együtt kaptunk meg mindent. Tehát nem tartom boldogtalannak a gyerekkoromat amiatt, hogy én el voltam nyomva, de
de mindig bennem van a dű, az előző rendszer, az a 40-50 év, amit elnyomásban éltünk. Hát én nem, nyilván csak az első 19, amit abban eltöltöttem, de mindig bennem van a düh, és sose tudtam megmagyarázni, hogy mi ez az egész, ami ennyire ellene mond. Az én gondolkodásomat ennyire ellentétbe helyezi azzal az előző rendszerrel. Aztán most nemrégiben a Csernobil című minisorozatot megcsinálták, és ott végre tökéletesen bemutatták azt, hogy a fejekben, hogy nem volt rend. És az a film, az a dokumentum, hát ugye végülis nem játékfilm, de nagyjából követi az eseményeket, az a film tökéletesen elmondja az én problémámat a 80-as évekkel. Az, hogy a fejekben nem volt rend. Az, hogyha hogy mondjam, nehéz ezt elmagyarázni, egyszerűen az emberek gondolkodásmódja nem fejlődött együtt azzal a sok lehetőséggel, amit kaptunk. De mondom, az én gondolkodásmódom együtt fejlődött vele, és ez engem egyáltalán nem zavart. Én egy olyan gyerek voltam, aki így, ha nem tetszett az, amit a szülők vagy a tanárok mondanak, akkor így befordultam a sarokba, és hagyjatok békén, ez az én világom, ott azt csinálok, amit akarok, és így húztam magam köré egy ilyen burkot, és azon belül a kis számítógépemmel ott elprüntjögtem, és akkor senki nem értette, hogy ez a hülye gyerek mit csinál itt, de hát az idő engem igazolt. Azzal ellentétben, hogy a mi asztalunkra abból a szerencséből adódóan, hogy a nagymamám néha jött, került banán meg narancs, ott volt a kontrasztnak az, hogy a Móricz Zsigmond körtén, amikor leraktak ládákba egy banánszállítmányt, akkor azonnal kialakult a sor, csak ezúttal a másik irányba, nem a Bartók mozitól jött a sor a moziba vágyókkal, hanem a banánra vágyókkal tartott a sor a Bartók moziig. Tehát gyakorlatilag azt láttuk, hogy azért itt nincs minden. Viszont nekünk meg minden volt, mert amit mi kaptunk, azt ki tudtuk használni. Kicsit a mai korban az zavar engem, hogy akkor az 1 kilobájt memóriát addig töltöttük meg programsorokkal, általában az én basic programjaim az EX81-en ott értek véget, hogy megtelt a memória a képernyőn megjelenő karakterek eltárolása miatt, és így ott lett vége. Tehát mi azt, ami abban a gépben volt, azt kihasználtuk. Később a demo színen a 4K intrók, az 1K intrók, a 256 byte intro, amit mai napig nem tudok felfogni épésszel, és emberek ezekbe a méretekbe képesek voltak működő programokat írni. És valahogy így éltük az életünket mi is, hogy kicsi lehetőségeket kaptunk, de nagyon megbecsültük. Elmentem kirándulni egy 24-es film, ilyen fényképezőgép filmmel, 24 képkocka, abból jó esetben 17-18 sikerült, mai napig mindegyik képre emlékszem, mert tétje volt, hogy mit fényképezek le. Megálltam, elgondolkodtam, ezt akarom, vagy nem akarom. Azt a 24 lehetőséget erre pazarolom el, vagy valami másra. Volt 24 slot egy egyhetes kirándulásra. Ez olyan módon tette értékesebbé, egyedibbé a dolgokat, hogy ez ilyen, a jó szót keresem rá, megjegyezhetővé tette, vagy értéket adott a dolgoknak, az, hogy kevés volt belőlük. Ma egy digitális fényképezőgép, a telefonunkon nyomjuk a képeket, azt se tudjuk, mit fényképeztünk, ezrével állnak a felhőben a képek, és nem is emlékszünk rá, hogy mi volt az, pedig ez nem itt indult. És valahogy így voltunk mindennel, az, hogy az EX81 nem volt egy tökéletes számítógép, sőt, egy nagyon kis, egyszerű kis primitív szerkezet volt, de mindent megpróbáltunk belőle kihozni, mert nekünk az jutott, az volt. És emlékszem rá, hogy amikor az osztálytársaimmal beszélgettünk erről, 2-3 embernek volt számítógépe összesen, és akkor mi voltunk valahogy egy ilyen kaszt, egy ilyen szerencsés kaszt. Nem voltunk gazdag család egyébként, csak egyszerűen valószínűleg annyira erősen akartam én ezt, vagy annyit kunyeráltam, hogy a szüleim meghozták ezt az áldozatot, vagy rábeszélték a nagymamát, hogy ő a lehetőségeit adja hozzá az én vágyaimhoz. Ez így megtörtént, de arra is emlékszem, hogy ezzel szemben ott volt a másik barátunk, akinek viszont Commodore 64-ese volt, és akkor ott átsingóztunk, miközben a mi ZX81-esünkkel elmenteni sem lehetett a programokat, azért annak a srácnak meg már volt floppy lemeze is ugyanabban az időben, és hát ezek ugye
Ugye mindig én csorgattam a nyálam a Commodore 64-esre, az én osztálytársam csorgatta a nyálát az EX81-esre, mindenkinek megvoltak a vágyai, de az biztos, hogy nagyon sokat kihoztunk ebből az időszakból. Minden számítógép szoftver nélkül egy üres hardware kupac, ezért kellett valahonnan szoftvereket szerezni. Hát a legelején ez úgy nézett ki, hogy számítástechnikai könyv, benne kinyomtatva a basic forráskód, és azt így szépen begépeltük, és ugye addig maradt benne a számítógépben, amíg ki nem húztuk az áramból a számítógépet, mert hogy háttértároló nem volt az EX81-hez, amit én használtam akkoriban. A következő generáció a Commodore 16 volt, ahol már volt kazettás háttértároló, ott már szóba jöhetett az, hogy akkor eltároljuk a programokat, illetve hogy beszerezzünk programokat. És hát ez azonnal nagyon fontossá vált, hogy a korábban a játékteremben látott játékok, azok otthon meglegyenek, hiszen ez egy alapmotivációja volt egyáltalán a számítógéppel való foglalkozásnak, hogy otthon 2 forintosok bedobálása nélkül lehessen játszani a játékokat. Úgyhogy be kellett valahonnan szerezni a játékokat, és hát ugye volt ugye az legkorábbi, hogy Express újságban hirdetni számítógép programok, eladók, illetve cserélek, illetve másolok, illetve stb. Ez így volt egy darab kultúra, ebből valakik üzletet próbáltak csinálni, vannak olyan illusztris ma működő nagy vállalatok, amik ugyanebből nőttek ki. Nyilván ne vessünk rájuk követ, hiszen akkor ez nem volt. Akkor ez a társadalmi gondolkodás része volt, hogy lemásolom, mert az enyém, azt adta valaki, kész. És hát ugye ez a mentalitás, ez ment, ebből valaki pénzt csinált, valaki ezt ilyen szociális alapon oldotta meg, ilyen barátok egymástak adogatták. Na most hát mi ebben kezdtünk el ugye érdekeltek lenni, lévén pénzünk nem volt, örültünk, a floppy lemezt tudtunk venni valahogy, ezért elindultunk, hogy akkor honnan lehet programokat szerezni. Voltak ezek a klubok, a komputerkarácsony. A komputerkarácsony az gyakorlatilag olyan volt, hogy ott az éves szoftver igényünknek egy jelentős részét akkor egy nap alatt be lehetett szerezni. Ha volt elég floppy lemezed, vagy kazettád, ott már egyébként inkább a floppy lemez volt a divat, akkor ott, hogyha elég rámenős voltál, és odadugtad a floppydet, hogy nekem is, akkor megkaptad te is az adott programot, neked is rámásolták. Nem tudtad előre, hogy mit fogsz kapni, hát azt kaptad, ami volt éppen, aztán utána otthon meg egész évben szelektáltuk, törölgettük, ami nem kell, próbálgattuk ki őket, úgyhogy ilyen illegális szoftver illegális szoftver cserebere az ment. Ugye ennek volt a komputerkarácsony a központja, ugye a Csokonai klubban, a számítástechnikai klub, aztán ugye a Plusz 4 klub, illetve Commodore 16 Plusz 4 klub a számolképületében, és hát még egy csomó ilyen kis bőrze, ahol ezeket meg lehetett oldani, illetve ugye az ezeken a bőrzéken beszerzett ismerettségek, azok nagyon fontosak voltak, mert ugye akkor ott lehetett csereberélni a barátokkal is már otthon, hogy neked megvan ez, nekem megvan az, akkor és így csereberéltünk. Később aztán én bekerültem ennek a dolognak kicsit a középpontjába. Itt már neveket nem mondok, bár sokszorosan elévült dolgok ezek, de volt egy srác, aki az egyik akkor menő újságnál is újságíró is volt, és a kapcsolatai révén valahogyan neki minden héten érkezett egy 200 megás, nem gigás, 200 megás Winchester tele a legújabb programokkal nyugatról, valahonnan Ausztriából. Ezt neki valahonnan küldte valamelyik kinti ilyen cracker csoport, hogy ő ezért mit adott cserébe, vagy ezt hogy boltolták le, azt nem tudom, de ez volt az egyik ilyen fő ütőere a Magyarországra érkező szoftvereknek. És ez a fiú, ez egy nagyon nagy filmőrült volt, én meg ugyancsak nagyon nagy filmőrült voltam, és nekem volt egy rettenetesen nagy videókazetta gyűjteményem, ez ilyen 1000-es méretű videókazettát számlált már akkor, és hát az volt a deal, hogy ő hozta a 200-as Winchestert, és amíg én arról leválogattam magamnak, ami kellett, és átmásoltam, az alatt ő választott magának 6-8 videókazettát, és akkor a következő héten azt hozta vissza, és vitt egy újat. Tehát egy ilyenfajta cserekereskedelem is kialakult, és hát akkor ugye nálam ott lecsapódott egy adag friss szoftver, azok a friss szoftverekért rögtön másnap már bejelentkeztek az én haverjaim, és hát így ment az adok-kapok, mindenki hozta, vitte,
közben jókat beszélgettünk, tulajdonképpen ment a szocializálódás. Ahogy ma a gyerekek belépnek a Fortnite-ba, és ott játszanak, és közben csetelnek és szocializálódnak, ezt mi mondjuk úgymond varezolás közben csináltuk, illetve korábban meg a játszótéren kispisisként, de hát szóval megvolt ennek a korszaknak is ugye ez a kis szociális közege, és hát ugye a mi szubkultúránk az köré épült, és hát mindig kellett az új program. De valójában ez egyfajta habzsolás is volt, mert egyrészt megtehettük, ezért akartuk. Tehát nem kellett 8 féle rajzoló program. Nem is tudtam rajzolni, kezdjük ott. Az a kevés, amire kellhetett egy rajzoló programra, arra elég volt egy is, de nekem mindegyik kellett. Mindet kipróbáltam, mindegyikre rájöttem, hogy nem elég jó, de azért elraktam, ha jó lesz majd valamire. Szóval volt egy ilyenfajta gondolat is mögötte, és hát ugye mára megtanultuk, hogy elég azt az egyet meg tudod venni, akkor az a tiéd. Szóval mára hogy mondjam, hozzáérettünk a nyugati világnak a szoftver kultúrájához. Ma nem gondolkodunk ilyenben, ma nem érdekel engem. Tehát ma vesződtség lenne, engem idegesítene, hogyha egy játékot nem az eredeti csomagolásából is én bonthatnék ki. És idegesítene, ha nem tehetném föl a polcra, és nem gondolhatnék arra a játékra vissza, hogy milyen jót játszottam vele. Mint ahogy a könyvet is egyszer elolvasod, fölrakod a polcra, néha ránézel az élére, elolvasod a címét, és fölidézed a történetet. Ugyanígy vagyok a játékszoftverekkel is, rengeteget játszom mai napig, és ott kell legyen a polcon, mert az egy emlék, az egy kötődés ahhoz a játékhoz, ahhoz az élményhez, amit a játék adott. Persze, ha jó volt a játék, ha rossz volt, akkor el kell adni, vagy ki kell dobni, vagy nem tudom, meg kell szabadulni. Úgyhogy valahogy így alakult ez a 80-as években, másolgattunk. Aztán kinőttük. A szoftverhez való hozzájutásban nyilvánvalóan kialakult egy hierarchia, ami ugye volt a fő ütőér, ilyenből valószínűleg volt több is, én ugye egyet ismertem, és ugye én ezzel nagyon szerencsés voltam, hogy rátaláltam erre a fickóra, aki hát fickó, ugyanolyan gyerek volt, mint én, egy ugyanolyan kis 20 éves vagy 22 éves srác volt, mint én, hogy én őt megtaláltam, és őt rá tudtam beszélni, hogy nálam ott hagyja azokat, tehát hogy én hozzáférhessek ezekhez a dolgokhoz, az egy oltári nagy szerencse volt. Ez valószínűleg az én beszélőkémnek, vagy szervezőkészségemnek volt köszönhető. Aztán az anyag, ami nála bejött, az ugye szépen így terjedt. Bizonyára megvoltak ezek a pontok, hogy ő itt kapott érte videókazettát, lehet, hogy a következő állomásán, ahogy ment hazafele, kapott érte 2 kosár almát, vagy én nem tudom, tehát, hogy bármit el tudok képzelni, hogy ment a cserekereskedelem, és hát ez sajnos eljutott előbb-utóbb, tehát ketté ágazott a dolog, az egyik ág az volt, ahol így adogatták egymásnak, tehát az utolsó kis faluig is eljutott egyébként a szoftver, csak ott már az egyik haver a másiknak postán elküldte a floppy lemezt, vagy havonta egyszer egy valaki abból a régióból följött a csokiba, és ott lemásolta, tehát hogy ez szépen így szétágazott, mint az emberi vér, ugye az összes kis hajszálérbe is eljut a vér, ugyanígy a szoftver is mindenhova eljutott, Viszont én szerintem sajnálatos módon erre ráültek ilyen hiénák is, tehát ezek az anyagok, amelyeket itt ilyen szívességekért, meg barátságból, meg segítőkészségből adtunk egymásnak, ezekre rátelepettek bizonyos emberek, akik utána elkezdték árulni ezt pénzért. És hát ugye én mondjuk azért nem is jártam például az egyik ilyen nagy piacon, a Petőfi csarnokban, a Bőrzén, mert engem nagyon zavart az, hogy én ezt szívemből odaadnám valakinek ajándékba, mert egyrészt nem, tehát hogy ez nem az én tulajdonom, tehát ezt én továbbadom, ezt már úgy éreztük, hogy azért ez nem a miénk, nem mi csináltuk, nem fizettünk érte, akkor nem adhatjuk el. És engem például már akkor zavart, hogy bizonyos emberek ebből üzletet csinálnak, ezért én ezt így nagyjából kerültem is, tehát hogy ne kelljen, de nekem szerencsém volt, nekem nem kellett ilyet vennem. Emlékeim szerint összesen 2 darab floppy lemezt vettem, tudom is, hogy kitől, nem mondom meg. Az egyik a Beach Volleyball amigás program, a másik a North and South nevű amigás játékprogram volt. Ezt a 2-t, ezt a gép megvásárlása utáni mondjuk 1 hétben
vásároltam ezt a 2 játékot floppy lemezen, másolt floppy lemezen, mert nem volt semmi a géphez. Tehát az, amit adtak hozzá, az, akit megvettem a gépet, egy 10 doboz, vagy 10 darab lemezt adott hozzá, az volt, és akkor muszáj volt valamit még szerezni hozzá. Aztán persze kialakult a kis baráti társaság, ahol utána lehetett csereberélni, és onnantól kezdve ez már egy rendben is volt, de sajnos elágazott a dolog, és ez az ilyen szociális szoftverellátó, ez valakiknek bizniszt jelentett, és akkor ott azért elkezdték árulni, és azt lássuk be, nem szép dolog másnak a szellemi termékét árulni, bár ezt akkor még így nem tudtuk megfogalmazni, csak zavart minket. A szoftverhez jutás egyik alaplehetősége volt a klubélet. Ugye a klubok azok különböző helyeken voltak az országban, de bizonyos dolgokban nagyon egyformák voltak, asztalok. Tehát ez volt az alapmotívum a számítástechnikai klubéletnek, asztal, rajta számítógép és egy monitor. Ez volt az alap. Ez a komputerkarácsonytól a Herningi Messe Center Dániában, ahol a The Party 94-et rendezték, ahova például el sikerült jutnom, mind ugyanaz volt. Az asztalon számítógép, és az asztal alatt valaki éppen alszik. Tehát ez így egy alapmotívum volt. Mindig szólt valami hangos zene, mert mindig volt, aki túl akarta harsogni a másikat, és és mindenhol ilyen furcsa figurák rohangálnak floppy lemezekkel a kezükben, és valami nagyon fontos dolguk van. Mint egy ilyen hangyaboly. Fölülről, messziről nézve ez egy nagy hangyaboly volt. Úgyhogy a Csokonai klubban azt hiszem életemben egyszer jártam. Ez érdekes dolog az én világomban, hogy nagyjából azokat a központi ilyen epicentrumokat, ahol ezek elindultak, azokat én mindig csak ilyen nagyon, nagyon, nagyon kicsit érintettem, tehát valahogy én a Csokonaiba elmentem egyszer egy ilyen, ottani ilyen számítógépes rendezvényre, ott megismertem egy csomó jó fejembert, és utána velük közvetlenül tartottam a kapcsolatot, és nem kellett megint mennem a Csokonaiba, mert már volt egy csomó barátom, akivel tudtam tartani a kapcsolatot. És ez a kapcsolattartás, ez egy nagyon érdekes dolog volt egyébként, mert ugye hát volt vonalas telefon, tehát hogy és itt be is fejeztük, tehát hogy volt a vonalas telefon, aztán ennyi, már akinek volt, mert valakinek nem volt, tehát leveleket írogattunk, a bélyegeket leáztattuk, a használt bélyeget a levélről, lemostuk róla a pecsétet, újra ragasztottuk, tehát hogy egy ilyen rengeteg olyan dolog volt, hogy hogyan lehet olcsón kommunikálni. Volt olyan srác, akinek saját banándugója volt a ház előtt lévő telefonfülkébe, és ő azt így elrejtette a borítás mögé, és ő úgy intézte ezeket a kapcsolattartást, hogy gyakorlatilag lement, bedugta a saját telefonját a saját banándugójába, kikerülve a pénzbedobós készüléket, és hívta a haverokat, tehát ez egy ilyen érdekes világ volt, de mivel, hogy ezek ilyen számítógépes emberek voltak, minket így hívtak akkor, hogy a számítógépesek, itt mindenkinek volt agya, hogy gondolkodjon, és hát ezt arra használta, hogy boldoguljon, és hát a boldogulásnak az is a része volt, hogy hát nem volt annyi 2 forintos, hogy telefonáljunk mindenkinek, úgyhogy valahogy meg kellett oldani. Ő például ezt így oldotta meg, ma nagyon ügyes mérnök, szoftverfejlesztő mérnök, úgyhogy, de akkor erre is jutott a Gógyiból, hogy csináljon magának egy saját telefonvonalat, ami ingyenes, és hát mindenféle ilyen módon kommunikáltunk egymással. Emlékszem a 90-es évek elején, amikor az első modemet például beszereztük, és szükség volt valami szoftvert valami demót át kellett küldeni egy 2400-as modemen, éjszakai tarifával ilyen 1 óra volt átküldeni, és akkor ott még összemérhető volt az, hogy volt egy ilyen eset, hogy kellett egy keyfile-t megkapjak egy programnak ugye a kulcsfájlt, hogy működjön az a program, ami egy 64 bájtos program volt, és ott még az volt az alternatíva, emlékszem rá, hogy gondolkodtunk, hogy összelőjük a modemeket és átküldöd, ez Győrből jött az egyik sráctól, nem mondom, hagyd a francba, diktáld le. És megnyitottunk mind a ketten egy hexa editort, és lediktálta a fájlt, én beírtam, kimentettem, és kész volt, meg volt a fájl. Szóval el tudod képzelni, hogy milyen limitált módon kommunikáltunk, ma gigabites internetvonalak, meg ezt nem tudom, tehát hogy ez már UFO jelenség, amiben ma élünk, akkor az úgy igazi volt. A klubélet az ott kezdődött, hogy szerezzük be a programokat, aztán ott folytatódott, hogy mutassuk meg a saját termékeinket, vagy a saját alkotásainkat egymásnak,
Úgyhogy azok a korai klubélmények, hogy komputerkarácsony, csoki klub, ezek aztán szépen átmentek a számítógépes parti elnevezésű rendezvényekre, amik ugye évente 5-6 nagyobb rendezvény volt, Kecskeméti Ifjúsági Központban, Parádon az Amiga tábor, vagy hát számítógépes tábor, az én időmben az éppen Amiga tábor volt, vagy mi így hívtuk, akkor Pécsen volt egy csapat, aki szervezett ilyen találkozókat, és akkor ott gyakorlatilag ugyanaz a motívum ment ott is, asztal, rajta számítógép, asztal alatt alszik valaki, ez a motívum, néhányan leisszák magukat a sárgaföldig, és nagyon vidámak, néhányan meg rettentően komolyan programoznak még mindig a demo versenyre, amelyen be kéne már adni egy órája a beadandót, de még nincsen kész. Tehát így gyakorlatilag ez volt az ilyen motívuma ezeknek a klubrendezvényeknek. Nem is tudom, egy boldog időszak volt, bejártuk az egész országot, tehát hogy ez nagyon fontos volt egyébként benne, hogy mai napig egy csomó olyan barátom van, Nyíregyháza, Debrecen, Győr, Sopron, Pécs, olyan helyekről, ami hozzám egyik se volt közel, és senkit nem ismertem ezekről a környékekről, és a számítógép révén ma az ország bármelyik pontjára megyek, ha kinyitom a telefonkönyvemet, és fölhívok valakit, szia, erre járok, megiszunk egy bambit, beszélgetünk. Persze, és aztán ott volt minden, tehát nem tudom én, a komoly zenész, győri komoly zenésztől hogy hívják, a nyíregyházi palackozott italboltosig minden. Tehát ez így képzeld, és mindegyik a számítógépen alkotott. Tehát nagyon különböző embereket hozott össze, nagyon különböző helyekről, úgyhogy ennek a fajta klubéletnek én rengeteget köszönhetek. Kommunikációnak volt egy egyen mélyebb szintje, mert ugye a telefonon hívjuk egymást, levelezünk, azt mindenki ismerte, de nekünk volt egy ilyen felszín alatti világunk. Ez eleinte a demókba, intrókba belerakott mindenféle üzenetek, például játék elejére valaki feltörte a játékot, készített hozzá egy ilyen crack intrót, és akkor abba az intróba felsorolta a haverjait, hogy és üdvözlöm még, és akkor felsorolta, ez olyan volt, mint a rádióban, akkor küldeném ezt a számot Joli néninek, hát ők meg küldeném ezt a cracket, akkor Józsinak, Pityúnak, akárkinek, és akkor ott ment, vége láthatatlanul mentek, ezek a greetingsnek hívtuk. Ez érdekes, ezt egész jól kimondtuk annak idején. Szóval greetingsnek hívtuk ezt, és akkor ez volt az első szintje. Na de ennél egy még mélyebb szintje volt, ami előre vetítette az internet létrejöttét, ez a BBS-ek világa. A BBS az egy olyan találmány volt, hogy volt egy számítógép, rajta egy modem, és futott rajta valamiféle ilyen szoftver, ahova te be tudtál jelentkezni a te számítógépedről, a te modemeddel, és akkor ott tudtál bizonyos dolgokat csinálni. Például volt szoftver szekció, és akkor ott volt egy-két ilyen apróbb szoftver, amit le tudtál tölteni onnan, volt üzenőfal, illetve voltak tagok, akinek privát üzeneteket küldhettél. Na most az, hogy küldesz egy üzenetet egy számítógépre, ami valahol van a világban, hát ez egy elég limitált kommunikáció, mert ezt az üzenetet az illető akkor fogja megkapni, amikor ő is bejelentkezik arra a számítógépre. Kiírtad a falra, hogy keresem a nem tudom milyen játékhoz való nem tudom milyen kis kiegészítést, erre volna szükségem, ha valaki erre jár véletlenül, és ezt tudja, akkor töltse ide föl, és majd én is majd egyszer véletlenül megint erre járok, és megnézem, hogy ott van-e. Nem túl hatékony kommunikáció, Viszont hát ez UFO jelenség volt megint csak. Tehát, hogy az, hogy egy idegen számítógépbe be tudunk jelentkezni, és akkor ott üzenetet hagyunk, és amikor életemben talán 3-szor válaszoltak, tehát nem volt túl nagy a hatékonysága, de amikor valaki válaszolt. Hát akkor én rohantam anyám, anya, gyere, nézd meg, hát ez valaki válaszolt, és anyám meg nem értett, ő csak látott néhány betűt a képernyőn, és fogalma se volt az egész, hogy mitől tudok már megint ennyire lelkesedni, de jött egy üzenet valakitől. És aztán akkor ezt még tovább lehetett fejleszteni, jött a 2 nódos BBS. Az azt jelentette, hogy azon a számítógépen 2 modem volt, és egyszerre 2 darab bejövő hívást tudott fogadni, és akkor véletlenül ott találkozhattál valakivel. Hát mindegy volt, hogy ki, azonnal kellett beszélni vele. Kiírtál az üzenőfalra valamit, hogy hello, van itt valaki? És visszajött a válasz, hogy van. És úristen. Szóval pedig milyen egyszerű, akkor is volt már telefon, tehát föl tudod hívni az embert, és tudsz vele beszélni, de nem, tehát ez vagy annyira elbűvölt minket, ez a fajta ilyen underground kommunikáció, és ezt valószínűleg a szüleim ezt úgy élhették meg, mint amikor nekünk ma beszélnek arról, hogy van olyan, hogy dark web.
Én azt se tudom, hogy mi az, őszinte leszek, fogalmam nincs róla, hogy mi az, csak azt tudom, hogy valami, amit én nem értek, és valahol van, és ott valami történik. Na, az én szüleim kb. Így gondolkodhattak erről is, hogy ez ott valami, amit mi nem értünk, és a gyerekünk az valami nagyon furcsa UFO dologban vesz részt, de legalább nem drogozik. Tehát, és akkor így ennek megörültek. Itthon van, látjuk, nem veszik el, nem iszik, nem drogozik, és akkor így ez így rendben is volt nekik. A játékok, amiket megkaptunk, ugye nem eredetiek voltak, nem eredeti forrásból származtak, ezeket vagy fel kellett törni, vagy lehet, hogy nem kellett feltörni, de minden esetre, aki azt az eredeti forrásból megszerezte, az nagyon büszke volt arra, hogy neki ezt ő lopta el. Jó, ezt nem gondoltuk, mi se gondoltuk lopásnak, ő se gondolta lopásnak, ő szerezte, ő tette közzé. És ezért elindult egy olyan trend, hogy a játék elé oda raknak valamit. Ez vagy egy állókép volt, vagy később egy állókép valami kis futó szöveggel, üzenetek, greetingsek, haverokat megemlítettük. Köszönöm édesanyámnak, hogy vett számítógépet, hogy emiatt jöhetett létre ez az intro. Ezeket intrónak hívtuk, ez egy ilyen, a játék elején egy ilyen introduction valami volt. Ezen részekben voltak például a játékokhoz az örök életkódok, cheatek, be lehetett kapcsolni, hogy akkor most ne halljon meg a főszereplő a játékban, ilyen feltörések is voltak. Ezeket egy ilyen intróba ágyazva kaptuk meg. És az volt a legviccesebb az egészben, hogy vannak olyan intrók, amelyekre mai napig kristálytisztán emlékszem, túlélte a játékot. Tehát az intrónak a zenéje ikonikus lett. A grafikai megoldások, amit beleraktak, elképesztően jók voltak, és mögötte volt valami játék, és ma már a játékra nem emlékszem, de az intróra igen. Tehát ez annyira fontossá vált egy adott ponton, hogy mi is azt éreztük, hogy nekünk kell ilyet csinálni. És akkor ugye én nem tudtam programozni, azon a szinten pláne nem, ahol ezek készültek. Grafikus sose voltam, rajzolni nem tudtam, tehát akkor ott álltam, hogy én is akarok ilyet csinálni, mit tudok megcsinálni belőle? Hát a zenét, és akkor elkezdtem zenét csinálni. És akkor utána, amikor összetalálkoztam olyan emberekkel, akik viszont tudtak rajzolni, vagy tudott programozni, és az egyiknek például tetszett az én zeném, és akkor mondta, hogy én ezt beraknám ebbe az intróba, hát akkor velem madarat lehetett fogatni, mert akkor én is részesévé váltam valaminek, és oly mértékben nem érdekelt, hogy az intro most egy játék elé kerül, vagy csak úgy önmagában van, mert egy idő után ez ugye az érdekes, hogy levált a játékokról ez az úgynevezett intro műfaj, és lett belőle egy ilyen kicsi programocska, ami valami grafikai, valamit így megmutatott, voltak benne szövegek, üdvözöltünk benne minden boldog-boldogtalant, hogy látszódjék, hogy mi mennyire a körforgás közepén vagyunk, mennyi haverunk van, fél órán keresztül ment a stáblista a haverjainkról, és közben szólt valami jó kis zene, amit hogyha éppen én voltam a szerencsés, akkor én írtam. Úgyhogy ez a játék, illegális játékmásolás, úgynevezett varezolás, ez azért hozott egy olyan mellék dolgot, amiből utána egy önálló műfaj lett. A gyerekeknek nem volt megadva készen minden. Nem úgy nézett ki a dolog, hogy bementél a boltba, megvetted a játékot, beleraktad a konzolba, és akkor megnyomtad a start gombot, és onnantól kezdve játszottál magyar nyelven, hanem minden téren limitálva voltunk. Ugye a háttértároló hiánya miatt kezdtem el én programozni Basicben, mert különben nem tudtam volna mire használni a számítógépet. Tehát muszáj volt Basicben megtanulni programozni, ha valamit akartál egy számítógéppel, amihez nem volt semmilyen program. Tehát ez a kényszer vitt rá. Amikor mit tudom én, a játékok nem futottak volna, aki ehhez értette, egy cracker, így hívták, akik ugye föl tudták törni a játékok védelmét, hogyha meg lehetett volna a boltba venni őket, úgyhogy amikor megjelenik a játék, akkor ott van nálunk is a boltba, akkor kisebb igény lett volna arra, hogy ez meg legyen szerezve, de nem volt. Nem volt. Tehát ugye nem megjelent, mit tudom én, Commodore 64-re megjelent, hát szerintem több 100 000 játék, de hogy több 10 000 az biztos, ezekből lehetett 10 kapni a boltban. Tehát, hogy így nem az volt, hogy bementem, és akkor megvettem, és tehát, hogyha akartál volna, ezért is nem volt, nem is gondoltuk azt, hogy illegális az, hogy mi most lemásolunk egy programot, hiszen mit lopunk el? Hát nincs is. Az, amit mi ellopunk, az nincs. Hát nincs ott a kirakatba, ahonnan ellopjuk, hanem ez nem létezik Magyarországon. És gyakorlatilag ezek a fajták, például angolul azért kezdtem el tanulni,
Az iskolában mindig németes voltam, mert a nagyanyám Ausztriában volt, és azt mondták, hogy nekem németül kell tanulni. Utáltam az egészet, nem is tetszett az a nyelv, és azért kezdtem el angolul szavakat tanulni, mert végig akartam játszani, ez konkrétan tudom, a Dig című játék volt, a LucasArts játéka volt, a Spielberg volt az executive producer, valamilyen producer volt benne, és imádtam a Spielberg filmjeit, és nekem muszáj volt azt a játékot végigjátszani, egy szöveges kalandjáték. Egy ilyen point and click kalandjáték. Hát ez lehetetlen volt végigjátszani a történet értése nélkül. Én azt végig szótáraztam azt a játékot az elejétől a végéig, tehát hogy így minket rávitt a kényszer arra, hogy tanuljunk, hogy felfedezzünk, hogy rákeressünk, hogy fölhívjuk a haverunkat, te én elakadtam itt, segítesz, én meg ott akadtam. Hú, azt én tudom, ott ezt csináltam meg, és így ment az egymás segítése, tehát az, hogy limitáltak voltak a lehetőségeink, az talpra esetté tett minket. Szerintem egyébként az 50-es évek magyar fociától elkezdve a rengeteg Nobel-díj, meg a rengeteg tudományos siker, amit magyarok elértek, ez mind ebből ered, hogy limitáltak voltak a lehetőségek, ezért olyan erő alakult ki bennünk, olyan küzdés alakult ki bennünk, hogy mi akkor is akartuk azt, ami a másiknak könnyen megy. Csak nekünk nehezen ment, ezért meg kell tanulni hozzá küzdeni is. A klubéletben előbb-utóbb kialakultak baráti társaságok, amikből utána csapatok szerveződtek. Mindenféle csapat volt, hát voltak olyan csapatok, amik helyi alapon szerveződtek, voltak olyan csapatok, amik barátságok alapján szerveződtek. Én, amilyen csapatban benne voltam, az például ilyen országos csapat volt, tehát két azonos helyről lévő ember nem is volt benne, illetve de volt egy-kettő azonos helyről, de volt néhány győri, voltak, mit tudom én, Kecskemétről, Budapestről, mindenfele voltak az országban szétszórva emberkék, akik szerepeltek benne, és egy nagyon jó szervezett dolog volt, ez nagyon jó organizáció alakult ki, tehát voltak például voltak a programozók, ők írták a programot. Voltak a grafikusok, azok csak rajzoltak. Voltak a zenészek, azok csak zenét írtak, és voltak az úgynevezett swapperek, akik pedig a kommunikációért voltak felelősek, tehát tulajdonképpen hogy kicsit már egy ilyen cégkultúrát hoztunk létre, vagy egy ilyen cégműködést hoztunk létre. A swapper az küldte el a másik csapatnak, vagy a nevezést a partira, vagy erre a rendezvényre, ahova például írtunk egy demót, akkor oda azt kiküldte, ő intézte, hogy a mi termékünk, a mi demónk az mindenhova eljusson a világba, tehát más swappereknek elküldte, ők ugyanazon a flopin visszaküldték a saját cuccukat, és így ment a kommunikáció, tehát egy borzasztó szervezett dolog volt, és ugye minden csapatnak megvolt ez a struktúrája, tehát a swapperek azok egymással kommunikáltak a másik csapat swapperével, ilyen megvoltak a kommunikációs csatornák, de ő hozzánk tartozott, ő a mi cuccunkat terjesztette az összes többinek, és begyűjtötte az összes többitől az ő cuccaikat, és megmutatta nekünk. Abszolút olyan szervezetten működött, hogy most így utólag belegondolva, hogy ezt ilyen, hát hány évesek voltunk, ilyen 17-18 évesen, hát fantasztikus, és nálunk fiatalabbak is voltak, tehát hogy hát ez ügyes dolog volt. Ugyanúgy, ahogy a swapperek, ugyanúgy a zenészek is például tartották a kapcsolatot, tehát hogy mi a többi csapat zenészeivel néha így beszélgettünk, megmutogattuk egymásnak büszkén a műveinket, értékeltük egymás tudását, esetleg hangszereket cseréltünk, tehát hogy ott is megvolt, és a programozók is ugyanígy, tehát hogy a csapat az volt egy egység, de közben meg a kategóriák is így azért így kommunikáltak egymással, és bár rivalizálás volt, de valahogy én sosem éreztem azt, hogy ez ilyen véremenő csata lenne. Tehát mindig azt éreztem, hogy igen, mit tudom én, a legnagyobb riválisunk a Magic 12, meg nem tudom én, na jó, most nem jut eszembe több éppen, mondjuk, és akkor de azért az egyik legjobb haverom volt ott a grafikus, úgyhogy én zenész voltam, tehát hogy az egész szubkultúra azért összetartott, és riválisak voltunk, de igazából ha ők nyertek, ha mi nyertünk, én nem nagyon éreztem azt, hogy így lett volna ilyen kakaskodás egymás között, hanem ez egy ilyen, örültünk, hogy mi mindenkinél többek vagyunk, tehát hogy mi tudunk valamit, ezt a demo színt, ezt az underground számítástechnikát, ezt mi tudjuk, és ezt más nem tudja, és akkor mi örültünk ennek, hogy mi ebben a kiváltságos körben lehetünk. Talán még egy kicsit elitista is volt ez a közeg, de nem a
belül lévőkkel szemben, hanem a kívülállókkal szemben. Tehát főleg azon a ponton vált elitistává, amikor mi már alkottunk, és voltak olyan emberek, akik meg egyáltalán nem alkottak, csak játszottak, csak a számítógépet azt már úgy készen kapták. Ott olyan elitizmusok alakultak ki, hogy nekünk nem kell venni még 4 megaramot, mi meg tudjuk csinálni anélkül is. A lémer, ugye a hülye, a buta, az meg vesz még 4 megaramot, mert neki nincsen tudása, valós tudása, csak pénze. Úgyhogy volt egy ilyen elitizmus a tudásunk alapján, ami szerintem jó dolog volt, mert hát igazából mi arra voltunk büszkék, amit valójában tudtunk. Tehát ez valós tudás volt. Itt nagyon okos emberek alkottak, meg nagyon ügyes grafikusok, meg talán jó ízléssel rendelkező zenészek, úgyhogy az itteni alkotások azok kiemelkedtek az egyszerű játékosok közül, és hát igen, kicsit lenéztük őket, tehát persze szégyellem egy kicsit, meg minden, de addig a pillanatig, amíg valaki nem akart alkotni. Amikor jött egy fiatal valaki, aki elkezdett érdeklődni az iránt, hogy hé, ti itt mit csináltok, ti nem csak játszotok a számítógéppel, akkor azért azt is lehetett érezni, hogy ez a közeg, ez magába fogadja a lelkes nem rajongót, a lelkes jelentkezőt, és hogyha neki volt tudása meg tehetsége, hogy oda tartozzon, mondjuk például ügyesen tudott zenét, és írt egy jó zenét, akkor a már bent lévő zenészek reakciója nem az volt, hogy ez veszélyes a mi babérjainkra, hanem az volt, hogy akkor gyere közénk haver, mert te ide passzolsz. És volt egyet, tehát elitisták is voltunk, meg azért befogadóak is szerintem. Az információ áramlás egyik sarokköve volt az úgynevezett lemezújság. A információ az ugye egy lemezújságban úgy jött létre, mint egy papírújságban, cikkeket írtak emberek, az ott megjelent, csak ugye a lemezújságnak, mivel egy számítógépen futott, azért volt egy kis plusz adaléka is, hogy háttérben zene szólt, volt némi grafikai lehetőség is benne, akár a lemezújság tartalmazhatott olyan szoftvert, amit le lehetett tölteni. Szóval egy kicsit plusz volt ahhoz képest, amit egy papírújság tudott nyújtani. Ez a multimédia előszele volt egyébként, tehát a lemezújság korábban még ugye floppy lemezről beszélünk, nem CD lemezről, akkor a CD az még mint adathordozó nem igazán volt, tehát föltalálva már föl volt, de elterjedve semmiképpen. Úgyhogy a lemezújság az egy ilyen egyedülálló, ilyen multimédiás kezdeményezés volt, a mai vagy a 90-es évek nagyon népszerű multimédiás termékeinek elődje. Ezekbe a lemezújságokba hát bekerülni az egy fantasztikus dolog volt, tehát én emlékszem a Guru magazin, ahogy indult, ugye ez egy lemezújságként indult, egy amigás lemezújságként indult, és egész konkrétan emlékszem rá, hogy az egyik ilyen epicentruma ennek hát egy számítástechnikai bolt volt valahol az Őrsvezértér környékén, aminek az volt ott az úgy tudott az epicentrum lenni, hogy nappal számítógépes bolt volt, éjszaka viszont talán a Gurunak az egyik alapítója, Bear, vagy a Sáj, vagy mindketten éjjeli őrként, ha jól emlékszem, éjjeli őrként dolgoztak ott, azért, hogy éjszaka ők azokat a számítógépeket tudják használni. És ott esténként így lehet, hogy ezek az információk nem teljesen pontosak, hát nagyon rég volt már, de ott így esténként így bebejárogattunk, és így összegyűltek ilyen fura figurák, és a Bearnak már akkor is volt egy ilyen nagyon, nagyon híres sorozata, a Bear Copy Disk, azt hiszem ez volt a címe, vagy valami hasonló, ahol ő ilyen server programokat összegyűjtött, ezeket katalogizálta, ő ezzel lett híres, és az ő lemezei, azok így elég komolyan terjedtek, ott azon így össze volt állítva az éppen akkor trendi programok, és akkor azokat, hogyha azt lemásoltad, akkor azzal úgy el voltál a számítógépen, akkor úgy volt mindenféle benne, fájlkezelő, mit tudom én, rajzoló, akár mindenféle program. És hát ő ezt a tudását, ezt így tovább vitte egy ilyen lemezújságba, ami lett a Guru magazin. A név az ugye a Guru Meditation nevű hibaüzenet, amigás hibaüzenetből származik, és a Guru magazin az egy amigás lemezújság lett, és oda kellett tartalom. És hát én nem emlékszem, azt hiszem, hogy egy gurus lemezújságba írtam is cikket zeneszerkesztéssel kapcsolatban, de a haverság az már megvolt.
És hát később aztán ugye az a lemezújság, az papírújsággá változott, ahogy a trendek diktálták, és hát nagyon nagy dolog volt például a papírújságban is cikket írni. Mondom, én zenei témában, tehát zeneszerkesztés témában jó párszor felkértek, hogy írjak cikket. Hát mai fejjel olvasni azokat a cikkeket, hát kritikán aluli, de hát akkor az megütötte a mércét. Különféle lemezújságok különféle céllal jöttek létre. A Guru magazin elődje, a Guru lemezújság, az hát emlékeim szerint már játékleírásokat közölt, híreket közölt a demószín világából. Pontosan már nem emlékszem, hogy miket, de az akkor minket érintő dolgokról írtunk mi. Tehát, hogy magunknak írtuk igazából. Én a zenével kapcsolatos dolgokban talán egyszer írtam a Lemez Guruba is, de mindenképpen azt így beraktuk a gépbe, volt egy kis menü, ki lehetett választani a témát, ami érdekel, és azon belül cikkeket lehetett olvasni. Mint egy igazi újságba. Aztán volt egy másik ilyen úgymond piacvezető lemezújság, a Sledgehammer. Azt a mi demo csapatunk adta ki. Annak is volt egyébként papírváltozata úgy viccből, de az főként lemezújság volt, az főleg demo szín hírekkel foglalkozott, illetve ilyen demo színnel kapcsolatos információkkal, illetve hát nagyon fontos volt abban, hogy a lemezújságnak a kinézete az tökéletes legyen, tehát az a programozó, aki ennek az atya volt, az ADT, Lenhart Tamás, ő neki egy nagyon olyan programozó volt, akinek nagyon grafikus látásmódja volt, tehát ő amikor programozott, abból mindig valami nagyon látványos dolog jött ki. A zenésznek is jó volt egyébként, úgyhogy ő sokszor egyedül otthon így éjszaka, itt volt mindig a monitor így körülbelül 1 centire az arcától, és akkor ott olyan csodákat művelt. És ennek például szerintem a Sledgehammer lemezújságnak egyik ilyen fő dolga volt, hogy az intrója nagyon jó, hogy jól néz ki, hogy az egész... És akkor abban aztán felsorolták a legutóbbi demópartik eredményeit, ki mit nyert, hányadik helyezést ért el, mikor lesz legközelebb demóparti, gyertek el a miénkre. Szóval valami ilyesmiről szólt, tehát ezt az underground mozgalomnak a belső kis információit, híreit osztotta meg, és akkor a lemezújságot, utána pedig a swapperek szétküldték, és akkor a többi csapat is megkapta, ők tovább másolták szépen, és akkor úgy elterjedt mindenhol, és akkor az ebben lévő információk előbb-utóbb eljutottak a céljukhoz. Ebben az underground mozgalomban való részvételben a legfőbb motiváció az volt, hogy megmutassuk magunkat a közösségnek. Tehát egy adott ponton nagyon fontossá vált a közösség értékelése, hogy hogyan értékelnek minket, és mi mindenáron meg akartuk mutatni, hogy mi milyen zenészek, programozók, grafikusok vagyunk, és nagyon motivált minket hogy ebben a közösségben ott így lehetsz valaki, ha értékelhetőt teszel le az asztalra, és ez nagyon fontos volt, hogy a mi értékrendünket nem a pénz, nem az számított, hogy neked milyen számítógépre tellett, nem az számított, hogy te autóval jöttél le a partira, vonattal jöttél le a partira, vagy gyalog, hanem az számított, hogy milyen valódi értéket tettél le, és ezek tényleg valódi értékek voltak, hát azok a programozók, akik ott akkor alkottak, azok olyan programokat hoztak létre, tehát én emlékszem ilyen figurákra, akik így csodákat műveltek, és azért egy biztos, mindegyikből nagyon komoly mérnök lett, nagyon komoly szoftvermérnök lett mára, tehát igazából, és a zenészek is, hát most minap olyan sztori történt, hogy valami miatt vásárolnom kellett, még régebben vásároltam ilyen stock zenéket, hát ma már azért nem csak a saját örömömre szoktam néha zenélgetni, ezért én, hogyha muszáj zenét írni, akkor azt én muszájból nem tudok, ezért vásároltam stock zenéket, és valami jogi malőr volt a YouTube-bal, és ezt tisztáznom kellett a jogtulajdonossal, és írtam egy levelet a jogtulajdonosnak, egy norvég cég állt mögött, jön vissza a válasz, aláírás Björn A. Linn. És hát nekem ez nagyon ismerős ez a név valahonnan. Google. Úristen, én levelezek az Audio Monsterrel. Audio Monster az a top 5 legjobb amigás zenész között volt a világon. És komolyan 48 éves fejjel, így mint a gyerek, így atya úristen, és azonnal ilyen rajongólevelet írtam, hogy úristen, én rajtad nőttem föl, mennyit inspiráltak a zenéid, és úristen, és a srác annyira boldog volt, hogy valaki még emlékszik erre az időszakra,
És hát ez egyszerűen fantasztikus, hogy gyakorlatilag hány évvel később, 30 évvel később még mindig egymásért tudunk lelkesedni, és még mindig fontos az, hogy mert szerintem neki egy borzasztó jó napot okozott az, hogy valaki emlékszik az ő akkori amigás zenés működésére, és ezt így fontosnak tartja megemlíteni. Annyira működik ez a dolog, hogy ma, ahol dolgozom, oda pár évvel ezelőtt küldtem egy önéletrajzot, és a leendő főnököm kifejezetten megkérte, hogy a demo színen történt tevékenységemet is soroljam föl, ugyanis Skandináviában még mai napig ez egy tudott dolog, és értékelik egy önéletrajzban, hogy valaki részt vett ebben a dologban. Tehát ez egy értékelhető eredmény az ő számukra. Nagyon meglepődtem, de nagyon örültem, hogy végre valami hasznom is van ebből az egészből, közvetetten is, nem közvetve is. Én egy kicsit speciálisan viszonyultam ehhez a demo színhez, mert egyrésztről nagyon fontos volt, hogy mit alkotunk, de mint zenész, ugye azért az alkotásnak csak egy nagyon szűk része volt, tehát azért az igazán nagy produktumot azt nem én hoztam létre, hanem a programozó, meg a grafikus, tehát ugye a táplálékláncban én azért sokkal hátrébb voltam ebben a dologban, éppen ezért valahogy engem nem is ez hatott meg, hogy tehát mindig örültem, amikor megláttunk egy új demót, nagyon tudtam lelkesedni, de igazából ebben az egészben a közösség, a szociális élmény az, ami engem nagyon megfogott, tehát az, hogy elmegyek valahova, ahol engem mindenki ismer, én mindenkit ismerek, mindenki a haverom, mindenkivel lehet beszélgetni, mindenkivel lehet kommunikálni, mindenkit vágyom rá, hogy már régen láttam, és most újra találkozzunk, tehát a közösségi élmény nekem személy szerint sokkal fontosabb volt, mint hogy viszünk-e demót a partira. És tényleg volt olyan, hogy oda mentünk, jó hangulat volt, hoztál valami zenét, adsz be valamit? Jaj, nem is gondoltam rá. Miért nem írtál most? De írtam 2-3 zenét, adjuk be az egyiket. Jó, és akkor együtt kiválasztottuk, hogy melyiket adjuk be, és csak úgy beadtuk. Aztán volt, hogy nyert, volt, hogy nem is értékelték, mert nem volt olyan jó, de igazából a közösségi, nekem személy szerint a közösségi élmény volt a legfontosabb, az, hogy tartoztam valahova. És egy olyan dologhoz tartoztam, amihez jó volt tartozni, mert a szelekció alapja a tudás volt, a produktum. Tehát ebben a szubkultúrában az határozott meg, hogy mit tudsz. Mit tudsz alkotni, mit tudsz csinálni. Ha te szépet programoztál, vagy szépet rajzoltál, vagy jó zenét írtál, akkor téged ott értékeltek. Ha nem, akkor nem. És valahogy ez nekem nagyon fontos. Ez mai napig nagyon fontos, hogy olyan dolgok alapján legyek megítélve, ami valós érték. Nem tudok lelkesedni egy valósághősért, mert az nem valós értékek alapján lett valaki. A számomra nem is lett senki se. De egy sportversenyen elért első helyezés, az egy valós érték szerinti megítélés, az nagyon imponálni tud nekem. És ugyanez volt a mi szubkultúránkban, a valós értékek alapján ítéltek meg minket, ítéltük meg egymást, és jó volt tartozni egy olyan közeghez, ahol igazi dolgok miatt lehetsz valaki. A valós élettel ez nagyon sok helyen nagyon kontrasztba került ez a gondolkodásmód, vagy ez az értékrend, amit mi képviseltünk. Nézzük például a számítógépes alapját a dolgoknak. A mi értékrendünk az volt, hogy minél jobban kihasználni a hardware adta lehetőségeket, ne még 4 meg a RAM-ot vegyél, hanem tanulj meg rendesen programozni, tanulj meg optimalizálni, optimalizáld a kódot, a zenét, a grafikát, mindent optimalizálj, és férjél bele abba, ami van. A világ pedig, ahogy fejlődött, egyre inkább az volt a fejlődés iránya, hogy nem fut jól a program, vegyél még 4 meg a RAM-ot. Nem elég gyors a grafikai engine, vegyél egy jobb videókártyát. És ez a gondolkodás, ezt komolyan mondom, szántuk. Tehát, hogy így nekünk a Microsoft akkor a legszánalmasabb, legundorítóbb pénzgyár volt, amit mi gyűlöltünk, mert mi úgy gondoltuk, hogy a fejlődés az nem az, amit ők csinálnak, hogy rákényszerítenek téged arra, hogy újabb és újabb hardware-t vegyél, hogy a vackaik működjenek. Úgy, ahogy. Mi nem ezt gondoltuk, mi abszolút ellene voltunk ennek a dolognak, és hát ugye az értékrendünk is gyakorlatilag a produktumaink alapján alakult, ezért egyre inkább, ahogy a rendszerváltással bejött az összes olyan dolog, hogy tehát ez az olcsó nyugati kultúra, valóságsoktól elkezdve a bugyuta reklámokon át az értéktelen filmekig,
ez valahogy úgy eltávolított minket a valóságtól, mert a mi világunkban nem létezett gagyi. A mi világunkban nem létezett olcsó, egyszerűen elérhető eredmény. Ha te a mi világunkban valaki akartál lenni, ott tudni kellett. Ha te egy valóságsóban akarsz valaki lenni, ott elég volt gátlástalannak lenni. De nem csak a valóságsóban, az üzleti életben például. Az üzleti élet alapja, hogy gátlástalan vagy-e. Mi meg nem gátlástalansággal, hanem tudással akartunk érvényesülni, és a mi kis világunkban, a mi szubkultúránkban tökéletesen működött ez a dolog, és ez a való világ, tehát a való világ egyre inkább eltávolodott tőlünk, és ugye hát sajnos ez egy ilyen borzasztó nehéz felismerés, amikor rádöbbensz arra, hogy de a te világod az nem ad enni a gyerekeidnek, nem lesz belőle lakásod, nem mész el jó helyekre nyaralni, tehát sajnos föl kell ébredni ebből az álomvilágból, és hát menni kell dolgozni, és rángatni kell az egeret a Windows fölött, és nem lehet amigázni többet. Erre jöttünk rá, és hát valahol az én belső értékrendemet ez mai napig meghatározza, tudok úgy viselkedni, ahogy a mai világ elvárja tőlem, de akkor vagyok boldog, amikor az én értékrendem szerint tudom magamat megítéltetni valahol, és ezek az olyan ítéletek, amikor valaki fölhív, és emlékszem még az Idiocin Cairo című zenédre, amit te írtál 89-ben, és hogy azt én mennyire szerettem, és amikor ezt nekem valaki 2019-ben így elmondja, akkor érzem azt, hogy a helyén való módon ítélnek meg engem. Ennek a szubkultúrának volt közös értékrendje, illetve közös alapja arra, hogy hogyan értékelje a benne résztvevőket, volt közös nyelve, volt közös struktúrája, tehát gyakorlatilag volt szervezeti felépítése, és voltak állandó rendezvényei, tehát ez egy ilyen kis világ volt a világon belül. Manapság is vannak ilyen szubkultúrák, tehát számtalan, tehát biztos, hogy a bélyeggyűjtők vagy a modellvasutasok ugyanilyen lelkesedéssel tudnának mesélni a saját dolgaikról, de az underground számítógép mozgalom, ez is egy ilyen volt. 18 évesen kerültem ebbe bele, illetve a korábbi részem, hogy 14 éves koromtól, de fogalmam sincs, hogy az ilyen kis 12-13 éves hülye gyerekek hogy a picsába tudtak programozni már akkor. A mai napig nem értem. De hozzáteszem, hogy hozzám meg kijött az általános iskolában a Miska bácsi leveles ládája című műsor, mert én meg LED-diódákat forrasztottam nyomtatott áramkörbe, amit én maradtam sósavval, és rajzoltam lakfilccel, és ez 10 évesen. Tehát, hogy mert otthon nekünk ilyen felszerelés volt, mert a fateron villamosmérnök, és hát tele volt a lakás ilyenekkel. Tehát, hogy honnan jöttek ezek a kis zseni gombócok, nem tudom. Az átlag életkor ebben az underground mozgalomban valahol olyan 10 és 20 év között volt. Mondjuk azt, hogy 14-16 év volt az átlag életkor. Én is ugye 14 évesen kerültem oda először az ilyen Commodore 16+4 klubba, és gyakorlatilag az igazi reneszánszát a 18-22 éves koromig élte ez a dolog számomra. De hát voltak meglepően fiatalok, tehát én mai napig nem értem, hogy egy 12 éves gyerek demót ír, és honnan a fenéből tanult az meg programozni. Tehát, hogy ezt így mai napig nem tudom fölfogni, de hát nyilván mindenki, amit otthon talált, otthonról hozott, tehát lehet, hogy neki matematikus volt az apja, és már a vérében a bitek folytak, viszont érdekes módon nem voltak idősebbek, és ezen így elgondolkodtam, hogy hát miért is nem, és hát azért nem, mert ez valami nagyon új dolog volt, ami ott létrejött, tehát az idősebbek, ők még a lyukkártya korszakban kezdtek el a számítógéppel foglalkozni, nekik ami nem IBM, vagy ami nem ilyen nagy gépes, vagy nem COBOL, vagy Fortran, vagy mit tudom én, nekik az volt a világuk. Mi meg itt előjöttünk ezekkel a viszonylag kisméretű mikroszámítógépekkel, aminek volt színes grafikája, és olyan dolgokkal jöttünk elő, amik akkor abban a pillanatban világújdonságok voltak. És ezekhez a világújdonságokhoz a nagy öregek nem követték, nem volt elég a tempójuk hozzá, és gyakorlatilag ezért nem is fértek oda hozzá. Mi meg marha okosak voltunk, és nyilván a fölöttünk egyen lévő generációnak el kellett volna ismernie azt, hogy hát ezek a fiatalok, ezek most itt túlszárnyaltak minket, hát lehet, hogy szakmai büszkeség, vagy önérzet, ilyesmi, de emlékszem, hogy a családban is volt olyan, aki tényleg ez a komoly, igazi alkalmazott számítástechnikában nőtt föl,
és volt egy ilyen arisztokratikus hozzáállás a dolgokhoz. Mondjuk nekem szerencsém volt vele, mert ő aztán elkezdett érdeklődni az iránt, amit csináltam, és egy idő után úgy éreztem, hogy a rajongómmá vált, mint ahogy én is az ő rajongójává váltam, mert ő azért tudott programozni, én meg tudtam olyanokat mutatni a számítógépen, amit ő nem látott. De az ő világa, az sosem jelent meg a miénkben, és a mi világunk sosem az övékben, mert ők egy korábbi generáció voltak. Illetve hát ugye ezt szét lehetett volna osztani úgy is, vagy szét lehetett osztani úgy is, hogy mi haszontalan dolgokat csináltunk, ami szép, a többiek meg hasznos dolgokat csináltak, ami ronda. Tehát, hogyha annak idején emlékszel a Norton Commander és ügyviteli szoftverek, és ezeknek a világára, a DOS-os képernyőn folyó ilyen szoftverekre, hát nem tudom, én azt mindig kinevettem amigásként, tehát, hogy nálunk az Amiga ott indult, hogy volt ablakkezelés, egérkurzor, stb. Grafikus felület, és ez nem az én világom volt. De hát a pénzcsinálás, meg egyáltalán a hasznos dolgok ott folytak. Nekünk volt egérkurzorunk, grafikus felületünk, és haszontalan dolgokat műveltünk mindezzel. Tehát, hogy azért elkülönült ez a két dolog. Nem nagyon volt átjárás a kettő között. Maximum érdeklődés szinten. Ez az alulról szerveződő mozgalom igazából nem volt közvetlenül hatással a mi jövőnkre, ami most már megtörtént. Ennek hatásait inkább közvetett módon látom. Tehát azért én tudom, hogy pontosan, hogy ezekből az emberekből mi lett, és igen, komoly nagy cégek születtek, játékfejlesztő cégek, játékfejlesztő talentumok indultak el onnan. Mai napig vannak olyan emberek, akik ott kezdték, és ma nagyon komoly szoftvermérnökök. Ennek a másodlagos hatása az, hogy gyakorlatilag azért Magyarország is rákerült a számítástechnika térképére, vagy a szoftverfejlesztés térképére. Ma van jó pár olyan világtermék, ami Magyarországon indult, de a világon mindenhol használják. És igen, szerintem közvetett módon a alulról szerveződő underground számítástechnikai mozgalmak is hozzájárultak ahhoz, hogy ez létrejöhessen, és ez lehessen ma. Az alkotó tevékenységünk csúcspontján oltári nagy jövőképünk volt, hát ugye, mint minden fiatal álmodik valamiféle jövőképről. Két dolgot említenék meg, az egyik, hogy nekem akkor minden vágyam az volt, hogy egyszer én egy Spielberg filmnek írjam a zenéjét. Hát nyilván ehhez mondjuk kellett volna összhangzattan tanulni éveken át, meg mondjuk zongorázni, hegedülni, gitározni, akármit. Ehhez nem volt már meg az energiám, vagy a kitartásom inkább, de minden esetre azért az ambíciók azok akkor megvoltak, és azt hittük, hogy ezt majd el fogjuk érni. A másik, amit itt megemlítenék, hogy milyen ambícióink voltak, hogy milyen ambiciózusan tudtunk akkor beszélni. Nemrégiben előkerült az internet feldobott egy régi PC-ABC adást, valamikor 89-90 környékéről, ahol a PC-ABC stábja lejött a parádi Amiga táborba forgatni. És hát én konkrétan emlékszem az esetre, kevés dologra emlékszem ilyen kristálytisztán, hogy egy átbulizott este után rettentő másnaposan kirángatnak engem a sátramból, hogy nekem most interjút kell adni, és erre, ez volt meg az emlékeimben, ez volt meg, hogy oda megyek, törölgetem a csipát a szememből, a Kecskeméti ifjúsági háznak a vezetője, Kovács Juditot mosogatja az arcomat, hogy interjúkész állapotba kerüljek, és ehhez képest a képernyőről egy összeszedett, jól beszélő, a jövőt jól látó fiatalembert láttam, hát komolyan mondom, meghatott az, hogy mennyire összeszedetten, mennyire értelmesen tudtam akkor beszélni valamiről, ami aztán nem is történt meg nem is lettem én nagy zenész, meg minden, de valahogy az audioipart ott én megálmodtam szinte. Persze nem én álmodtam meg, és nem tettem érte semmit, hogy az létrejöjjön, de valahogy olyan képben voltam akkor, azzal, ami akkor volt. A rengeteg országos rendezvény között ott volt egy gyöngyszem, a Parádi Amiga tábor, legalábbis én így hívtam, aztán ennek évről évre mindig volt valami más neve, az én fejemben Amiga táborként létezett, mert akkor éltük a Commodore Amiga számítógép legnagyobb korszakát, és hát ezt eredendően, ha jól emlékszem, akkor a Guru magazin
és a Kecskeméti Ifjúsági Otthon Kovács Judit részvételével szervezték, és hát ugye az volt a lényege, hogy van egy ilyen úttörőtábor nagy ilyen zöld katonai sátrakkal, ahova bevezetik az áramot, megint csak ott vannak az asztalok, amik ugye minden partinak vagy minden rendezvénynek a jellemzője, az asztal, rajta a számítógép, alatta alszik valaki, ez ott is így megvalósult, és összegyűltek egy hétre ezek az őrültek, és vitték a számítógépüket, és ott mindenfélét csináltak. Írtuk a zenéket, készültek a demók, vannak akik játszottak, akkor már talán később már LAN-partik is voltak, de mondjuk az én koromban még ez annyira nem volt jellemző, inkább az alkotás, volt meghívott vendégművész, emlékszem, hogy Éles István föllépett, és nagy humorestet adott nekünk, és az is nagyon élmény volt, aztán mit tudom én, hát például kedvenc foglalatosságunk volt, bosszantottuk a Windowsosokat és a PC-seket, mert ugye mindig kell valahova, a fiataloknak mindig kell valahova tartozni, voltak a Duran-Duránosok, meg a Depeche Módosok, voltak az Amigások, meg a PC-sek, voltak a fradisták, meg a újpestiek, szóval, vagy az újpest drukkerek. Szóval nekünk is megvolt a magunk is, hiszen mi voltunk az Amigások, úgyhogy nekünk egy PC-s az nem is ember, az nem is létezik, az valamiféle ilyen, na mindegy, nem akarok belemenni, de gondolom érthető az, hogy ez egy ilyen akkor ilyen vicces virtuskodás volt, amit azért félig komolyan gondoltunk, tehát mondjuk Windows matricát, azt beszereztünk Windows matricát, meg Intel Inside matrica, akkor jött az Intel Inside, ugye az Amigában Motorola volt, tehát az Intelesek azok megint csak, azt felejtsük el, úgyhogy az összes piszoárba vagy Windows matrica, vagy Intel Inside matrica volt, hogy hát nyilván rangján kezeljük ezeket a termékeket, és lepisiltük őket nyilvánvalóan, tehát hogy így viszonyultunk mi az ellenséghez, és hát a PC-sek bosszantása az például egy fontos dolog volt, úgyhogy volt például a PC hegesztés, hát ezt is PC hegesztés az egy olyan program volt, amit, ha jól emlékszem, talán a Laj András barátom talált ki, vagy csinált, hogy egy PC alaplapot fölfüggesztett egy drótra, csinált egy áramkört, amiben ez direkt hozott egy ilyen villanyrezsót, mert ez egy jó nagy ellenállás volt, a villanyrezsót bekötötte az áramkörbe, és 220-at átvezetve ezen az egész rendszeren valami szigetelt kesztyűben egy fém villa volt az egésznek a végén, és a PC alaplapra volt rákötve az áramkör másik vége, és így ezzel a villával így pöckölte a PC alaplapot. Na és akkor ez ugye, ott így a kondenzátorok így robbantak le, a villa olvadt rá az egészet, és ilyen hatalmas nagy őrjöngésbe ment át ez az egész tapsvihar, amikor egy nagyobb ilyen szikraeső ott keletkezett, akkor tehát ez ilyen extázis, tehát elég hülyén hangzik, gondolom, de mi nagyon élveztük, és hát persze a háttérben meg lehetett látni, na ezek az amigások már megint a PC-seket bosszantják, mondták ezt a PC-sek. Aztán nyilván mi is PC-sek lettünk, meg Windowsosok, meg ez, és akkor aztán utána lehetett megint utálni a Windowsokat, amikor Mac-esek lettünk, meg szóval, hát ez ilyen. És azért, hogy ne csak a hülyeség legyen, azért sokszor volt olyan program, amit ugye a szervezők szerveztek, tehát voltak előadások, egész komoly szakmai előadások, mindenki a maga területéről tartott ilyen okítást, a mai workshopoknak az elődjei gyakorlatilag, és persze mellette meg sok szabad program volt, számháború is néha volt, hogy elmentünk strandra, voltak közös kajálások, volt, hogy este csak szereztek valahonnan a srácok egy olajos hordót, és abba raktunk tüzet, és mint a brooklyni gettóba ott melegettünk fölötte, és beszélgettünk. Tehát ilyen lázadó, meg agyas, tehát mindenféle dolog volt benne. Szerintem kellene most is ilyen, de hát nem tudom, hogy a mai fiatalokat meg lehet-e fogni, meg az is lehet, hogy egyébként a mai szubkultúráknak ugyanúgy megvannak ezek az egészséges, félig meddig önszerveződő, félig meddig szervezett, félig meddig szabad foglalkozás. Ez egy ilyen nagyon egészséges elegy volt. Tehát úgy tudtuk élvezni, hogy úgy mentünk el egy ilyen például workshopra vagy előadásra, hogy az már hiányzott, mert már túl sokat hülyéskedtünk, és már kellett valami komoly dolog, már éreztük, hogy most már szükségünk valami tudás
egymásra, érdekelt a téma, beültünk, meghallgattuk. Aztán amikor kezdett már unalmassá válni, akkor délután megjött egy olyan program, hogy elmentünk számháborúzni, aminek a számítógéphez sem volt semmi köze. Aztán este meg lett egy nagy tábortűz, meg mit tudom, valaki elővett egy gitárt, vagy nem tudom én, és akkor egy kicsit úgy is szocializálódtunk, de ez egy nagyon jó módja volt a szocializálódásnak. Tehát, meg ugye barátok találkoztunk, tehát az ország minden pontjáról jöttek emberek, akiket lehet, hogy évente csak egyszer látsz, mert ott van, és hát ki nem hagytam volna. Először az iskolában láttunk számítógépet, de annak a komoly felhasználására mi magunk otthon önképző módon jöttünk rá. Tehát amikor én bevittem a később, mit tudom én, gimnáziumi évek alatt bevittem az Amigámat a számítástechnika órára, akkor a számítástechnika tanár az olyan kicsit kényelmetlenül érezte magát, és hát olyan értelemben jó fej volt, hogy mentette a saját helyzetét azzal, hogy akkor engem felkért, hogy mutassam be ezt a fantasztikus technológiát a többi osztálytársamnak, és akkor én ott tetszeleghettem ebben a tudós szerepben, és ő pedig nem égett le azzal, hogy hát az iskolai számítástechnika oktatás az köszönő viszonyban nem volt azzal, amit mi csináltunk. Tehát, hogy ott így, sőt, igazából abban az időben egész felsőfokig azt tudom mondani, hogy a számítástechnika oktatás az messze le volt maradva ahhoz képest, amit egy-egy demo programozó például tudott vagy csinált, és ez mind önképző módon, egymást segítve, beszélgetve, felfedezve, megfogod a számítógépet, bekapcsolod, beírsz valamit, ezt csinálja, nem azt csinálja, kipróbálod, nem működik, stb. Megkérdezed, utána olvasol, nem volt internet, tehát hogy az utána olvasol, az ilyen inkább idézőjelek között, tehát hogyha egy-egy szakkönyv megjelent, akkor örültünk neki. Szóval nagyon kevés információból, de nagyon sok időt rá áldozva lehetett önképző módon fejlődni, és nagyon erőssé fejlődtek, főleg a programozás vonalon egyébként ezek a srácok. Ma már érzem ennek a fordítottját. Ma már érzem azt, hogyha ami cégünkhöz például eljön egy egyetemet végzett fiatal, és ambíciója van, akkor az egyetemi tudását tudja használni az ambíciójával együtt hasznos munkára. Ha nincs ambíciója, akkor az egyetemi tudás nem elég. Ha nincs egyetemi tudása, akkor még van esélye önképző módon. Tehát az én környezetemben mai napig kétféle ember dolgozik, aki maga otthon megtanulta, mint mi annak idején a magunk területét a demószínen, illetve azok, akik iskolában tanulták, csak ma már az iskolai oktatás az tud olyan jó lenni, hogy abból hasznos tudással jössz ki például egy egyetemről. Amikor megjött egy-egy adag, eleinte ugye floppy lemezen, később Winchesteren egy-egy adag szoftver, akkor hát az egy ilyen fantasztikus élmény volt. Na, akkor mi van a csomagban? És akkor nézzük, hogy miket találunk, és valahogy, mivel hogy nagyon szűkében voltunk eleinte mindennek, ezért bármit kaptunk, azt úgy nagyon alaposan meg kellett nézni, hogy ez jó lesz-e valamire. Jobbá fogja ezt tenni az életünket. És nekem kicsit mai napig van egy ilyen érzésem, hogy amikor jön egy frissítés egy szoftverhez, akkor én úgy érzem, hogy na most lesz jobb az életem. Pedig nincs bajom az életemmel, de mégis akkor úgy várom egy kicsit, hogy na most akkor ez még javít az én életemen, mert amikor jöttek ezek a pakkok, vagy ezek a Varesz csomagok, akkor abban is így kerestük a Szent Grált is, meg mindent, és akkor eleinte nagy élvezettel válogattuk át, oké, ez érdekel, ez is érdekel, ezt kipróbálom. Aztán ez egyre terhesebb lett, egy kicsit ilyen kényszeres lettem ebben, hogy akkor mindent ki kell próbálni, mindent meg kell nézni, mert mindentől jobb lesz az életünk, és akkor mindent akartam. És egy ponton ezt el kellett engedni, hogy nem, ezt a programot, ezt már negyedszer kapod meg, negyedik verzióban, még egyszer sem tudtad semmire használni, akkor hidd el, hogy már negyedszer most már nem kell megtartanod. És akkor így elkezdtem így optimalizálni a gondolataimat, és tényleg elkezdtem céltudatosabban gondolkodni, és amikor eljött annak az ideje, hogy rájöttünk arra, hogy szoftvert lehet venni is, nem csak kapni, és amikor először pénzt adtunk egy szoftverért, akkor ugye megtapasztaltuk azt, hogy már van tétje a dolognak, és érdekes módon azokat a szoftvereket, amiket utána pénzért vettünk, azokat sokkal jobban használtuk ki. Tehát nem tudom, hogy egy játékot végigjátszani úgy, hogy nem fizettél érte, vagy úgy, hogy fizettél érte, melyiknek van nagyobb tétje. Ha fizettél érte, akkor akarod azt, hogy az összes részletét, az összes kis élményt kiszed belőle, és amikor nem fizettél érte, akkor így, hát nem annyira jó kidobod, mert ingyen volt, jöhet a következő. Egy kicsit ilyen volt ez a dolog. Aztán ez megváltozott, de hát itt kezdődött.
rengeteg vicces történet volt abban az időszakban, például amikor kimentünk Dániába egy számítógépes rendezvényre. Hát már eleve az, hogy jutottunk ki egy ilyen Volkswagen Transporter terrorista busszal, ami ilyen farmotoros Volkswagen busszal, 24,5 óra volt az út, mert 90-et ment a busz maximum. A strádán befagyott a gázbov, de elengedtem a gázpedált, és nem ment vissza. Úgy kellett lefullasztani az autót egy benzinkútnál, és úgy javítottuk meg, hogy egy madzag volt hátul a motortérből kivezetve, amivel vissza lehetett húzni a gázpedált, és egy csávó ült hátul a csomagok tetején, és amikor kiabáltam hátra, hogy megáll, akkor ő, mint a Kelly hőseiben a Donald Sutherland, így kiabáltam, hogy megáll, és akkor ő meg így húzta a madzagot, és akkor lassult az autó. Tehát ilyen körülmények között jutottunk ki egy ilyen busszal Dániába. Ja, azt hozzáteszem, hogy 7 személyes busszal 9-en nyilvánvalóan, ketten mindig egy ilyen szögletes monitoron ültek. Volt nálunk 9 komplett számítástechnika, tehát komplett konfiguráció. Hát ezzel, amikor átmentünk a cseh-szlovák határon, pont akkor alakult egyébként, hogy volt ez? Igen, akkor már volt cseh-szlovák határ, és ahogy átmentünk a cseh-szlovák határon, ott konkrétan le akart minket lőni a határőr, az toporzékolt, hogy mi ez a sok számítógép. És mondtuk, megyünk partira, de ezt ők nem érted. Nem volt hajlandó angolul beszélni semmi, és a végén azért engedett el, mert így nem tudtunk kommunikálni, ő üvöltött, habzott a szája, meg minden, tehát azért hát kivertük a biztosítékot egy-két embernél, de az senkinek nem tűnt föl, hogy a 7 személyes autóba 9-en ülünk. Kijutottunk, és hát nyilvánvalóan a csomagjaink nagy részét azt sör alkotta, mert hogy pénzünk az nem volt, ugye ott kint nem akartunk vásárolni, már volt egy legenda, hogy az üvegvisszaváltó automatával lehetett ügyeskedni, ott volt valaki, aki egész jól ellátta magát ellátmánnyal, tehát a magyar lelemény az mindig ott volt, de hát mi nem akartunk ilyenekkel foglalkozni, úgyhogy mi otthonról vittünk piát, de nagyon jelentős mennyiséget, és hát természetesen mindahogy egy magyar partina 2-3 rekesz sörrel megérkeztünk, ugyanígy megérkeztünk ide is. Az első ilyen transportnál rögtön mondták, hogy ezt nem lehet, ezt kint kell hagyni. Jó, akkor visszavittük a kocsiba, de hát azért csak és akkor hát mindenféle ruhák közé rejtve becsempésztük az összes piát, és kialakítottuk a magunk kis bárját ott az asztal alatt, és hát nyilván le is buktunk vele, mert ugye, mit tudom én, ott azért volt ilyen biztonsági szolgálat, meg így nézelődtek, hogy mi van, és hát elkobozták az italunkat. És ezért nagyon mérgesek lettünk. Hát egyik srác, most neveket itt nem említek, mert elég meredek sztori volt, egyik srác, az, aki a legtöbb sör volt, az mondta, hogy rendben van, de szerintem ti ezt meg fogjátok inni. És mondták, hogy nem fogják meginni, jó, rendben van, és fogta a sörnyitóját, és 2 láda sört kinyitott, és mindegyikbe beleköpött. Ezzel kezdte. Tehát, és hát nem tudtuk megemészteni ezt a dolgot, hogy mi velünk így kitoltak, és nem voltunk részegek egyébként, meg nem voltunk, nem hangoskodtunk, meg nem viselkedtünk kirívóan, de mi ezt igazságtalannak éreztük, hogy most miért csinálják ezt velünk, és megszületett a bosszú. Leroy Gomez néven beadtunk egy intrót, ami hát nem csinált mást, egy kicsi program volt, megszüntette a gépen a partíciókat. Ennyit csinált, és hát amikor elindították a mi beadott demónkat, akkor egy olyan 10 perc múlva kiírták a kijelzőkönyv, hogy az összes esemény most így, mit tudom én, arrébb lett téve pár órával. Hát elég nagy botrányt okoztunk, nem derült ki soha, hogy mi voltunk, most már így x év után, közelítően 25 év után ezt talán megbocsátják nekünk, de hát ne vegyék el a magyaroknak azt a pár üveg sörét, mert azt otthonról hozták, nem volt pénzük másikra, tehát úgyhogy ilyen huncutak voltunk, de hát ezt nézze el nekünk az utókor. A swappereink jól végezték a dolgukat, úgyhogy rendszeresen bejutott hozzánk a külföldi hasonló szubkultúráknak a termékei is. Hát Skandinávia volt a vezető, tehát Skandináviában az kifejezetten érték, hogyha valaki részt vett ebbe annak idején. Németország volt nagyon erős, Franciaországban is jelentős, Angliában is jelentős ilyen underground számítástechnikai élet volt. Ez, hogy mi mindig olyanok akartunk lenni, mint ők. Tehát, hogy mindig föl akartuk venni a versenyt, mi mindig kompenzáltunk. Mi meg a lengyelek. Tehát a lengyeleknél volt még nagyon erős
amigás élet, és mindig akartunk olyanok lenni, mint a nyugatiak, és hát helyenként azért meg is ütöttük a mércét, meg helyenként túl is szárnyaltuk őket. Értünk el eredményeket, ugye az én zenei pályafutásomnak a csúcsa volt, amikor a 4 csatornás zene versenyben az Assembly 94 partin Finnországban második helyet értem el, úgyhogy a 200 indulóból közönségszavazat döntött, és nekem nem volt több ezer haverom ott Finnországban, sőt, senki nem ismert szinte, 4-5 ember ismert összesen, és mégis az én zeném lett a közönségszavazat alapján a második. Ez egy óriási nagy dolog volt. Utána később demo és intro szinten is értek el eredményeket, sőt, mai napig is, tehát éppen tegnap mondta az egyik kollégám, hogy lemaradt egy németországi partiról, egy beadandóról, miket is ír, egy 4K intrót ír, és 4K intrójával, és ezért elküldte egy ausztrál demo partira, és megnyerte. De, szóval, és tehát egy mai napig ennek azért ott vannak az őrült követői ennek a műfajnak. Úgyhogy helyenként voltunk olyan jók, mint a külföldiek, helyenként jobbak, sokszor rosszabbak, de mindenképpen ez nekünk egy mérce volt. És amikor eljutottunk egy külföldi partira, és ott megláttuk azokat az ikonokat, akik én nem nevezném celebeknek, mert a celeb az egy olyan rossz szó erre, tehát azokat a hősöket, a mi hőseinket megláttuk, ahogy hát nem is tudom, hogy mondta annak idején nevét, volt egy grafikus, ez a Facet, mi csak így mondtuk, mert minden betűt elolvastunk úgy, ahogy le volt írva, és ő például ott ült egy asztalnál, nyilván aludt valaki az asztal alatt, mint ahogy ez a motívum ugye igényli, és rajzolt. És úgy rajzolt, hogy az egyik kezével a színt váltotta, volt egy színpaletta, és a színpalettában gyalogolt ide-oda, és a másik kezével folyamatosan satírozott. Tehát, hogy úgy alakult ki egy fotorealisztikus kép az egérkurzor alatt, hogy igazából a színek váltásával rajzolt. És így álltunk ott, és ilyen nincs. Ez egy UFO. Ez marslakó. Nem, ezt a Földön ilyen ember nem születik. Tehát ilyen zsenik voltak ott, és amikor kimentünk egy-egy ilyen partira, és egy-egy ilyen zsenit így megtaláltunk, szóba elegyedtem egy csávóval, ilyen hosszúhajú rocker kinézetű srác, és kiderült róla, hogy ő a Lizard King, svéd zenész. Fú, hát ő is benne volt mondjuk a top 20-ba biztos. És szóba állt velem. És meghallgatnád egy zenémet? Persze, mutasd meg, és megmutattam neki, és így értékelte, mondott jót, rosszat, mondta, hogy végén valamit írjunk át, és akkor segített átírni benne a végén valamit, és odaírhattam, hogy közösen csináltuk. Vagy odaírhatom, hogy közösen csináltuk. Persze, írjött bele nyugodtan. Úristen, és akkor az én zenémbe beleírt egy hangot a Lizard King. Szóval megvoltak a mi magunk hősei, és egyébként azon az Assembly 94-en a nyertes, az a Lizard King lett, én lettem mögötte a második, úgyhogy tőle megtiszteltetés volt kikapni is, tehát mögötte másodiknak lenni is megtiszteltetés volt. Úgyhogy igen, megvoltak a magunk hősei, és tehát akartunk olyanok lenni, mint ők, és néha sikerült is. Ezek a srácok ugye a demók írása közben megszerzett tudást, azért folyamatosan kattog. A magyar ember agya az folyamatosan kattog, hogy hogyan lehetne valamit ügyesebben, jobban, okosabban, és hát ment az okoskodás, hát például az egyik haveromnak volt egy banándugó beépítve a házuk előtti telefonfülkébe, saját kézi beszélővel ő ingyen tudott beszélni, nem kellett bedobálni a 2 forintosokat, vagy bedugni a telefonkártyát, de hát ennél sokkal durvábbak voltak azok a srácok, akik például szünetmentes tápegységre ráraktak egy Amiga 1200-ast, és egy egeret bevezetett a kabátján keresztül ide a kezébe, és egér kattintással monitor nélkül tudott úgy kommunikálni a saját számítógépével, ami egy táskába volt berakva, hogy a számítógép az adott válaszokat a Power LED villogtatásával adta vissza. Tehát így volt a kommunikáció. És valamilyen porton, mondjuk soros porton keresztül készítettek egy olyan eszközt, amit bele tudott dugni a telefonfülke kártya olvasójába, és elkezdték mérni a telefonfülke kártya olvasóját, meg a telefonfülkének a szoftverét, hogy működik. És akkor így ment a méregetés, ott szünetmentes Amiga, és gyűjtötték az adatot, és ennek az eredménye az lett, hogy tudtak telefonkártyát hamisítani.
és ezt olyan tökére vitték, hát láttunk ilyeneket, persze mi hozzá nem nyúltunk nyilvánvalóan, csak ismertünk olyat, aki hallott olyanról, akinek volt olyan, hogy már olyan szintre vitték ezt a dolgot, hogy a chipet belecsiszolták az eredeti telefonkártyába, és hát ilyen ez a 90-es évek elejének ez a zűrzavaros világ, ahol gyakorlatilag az olajszőkítéstől a telefoncsalásig minden volt. Hát igen, azért az okos srácok az eszüket néha ilyenekre is használták. Én tulajdonképpen örülök neki, hogy ebből úgy nagyjából kimaradtam akkor, és nem, mert ezért már akkor is börtön járt. Tehát, hogy így elég erős dolgok is születtek, de hát nyilvánvalóan, ahol ész van, ott nem, tehát ahol ott a tudás, azért, mert az törvénytelen, nem feltétlenül fog határt szabni. Tehát a játékok feltörése se volt törvényes, de hát már csak azért is megcsinálta valaki, mert én meg tudom csinálni. Tehát, hogy bebizonyítsam, hogy meg tudom csinálni, akkor megcsinálta. És ez később egész komoly ilyen gazdasági bűncselekményeknél is ugye közrejátszott. Hát igen. A játékfejlesztésbe is bele akartunk fogni, bár sok évvel később sikerült ez valójában, de már 92-ben mi kitaláltuk az Amigás barátainkkal, hogy mi most pedig játékot fogunk csinálni, és ez csak úgy lehet, ha mi most összeköltözünk, és hát azon a helyen, ahol a legolcsóbb volt, ott béreltünk egy házat, ez Baján volt, Baján kibéreltünk egy ilyen házat, és oda költöztünk vagy 6-7, 0 forintunk volt, nem volt állásunk, nem volt pénzünk, semmilyen lehetőségünk, de mi azért összeköltöztünk, valahogy kifizettük az első havi lakbért, és hát úgy ott elkezdtünk alkotni. Hát nyilvánvalóan szervezetlenség hiány az alkotás az átment egy ilyen non-stop partizásba, tehát hogy így non-stop élveztük az életet. Egész sokáig egyébként, kb. Fél év, 3-4 évig ott voltunk. Volt olyan grafikus, aki elment kőműves mellé segédmunkásnak, én matekot, fizikát tanítottam általános iskolásoknak, ilyen korepetitorként, aztán volt, akinek volt pénze otthonról, vagy nem tudom, tehát mindenki így megtalálta a maga lehetőségét, de hát azért így se éltünk fényesen, tehát az, hogy a piát azt úgy szereztük, hogy volt egy srác, aki semmihez sem értett, viszont nagyon közénk akar tartozni, és egyetlen egy tudása volt, hogy otthon a apjának a szekrényéből lopkodta a drága piákat, mindig összép húzta az üvegeket, hogy nagyobb, vagy egyenletesen el legyen osztva, és ő mindig beállított egy üveg viszkivel, pálinkával, amit éppen el tudott csorni, és akkor őt bevettük, hát nyilván ez egy hasznos tudás volt. A egyetemi klubba úgy jártunk be, hogy átnyomtuk a pecsétet, és akkor ketten fizettünk ki egy belépőt, szóval ilyen ügyeskedtünk, ahol lehetett, mert tényleg olyan anyagi helyzetbe próbáltunk meg játékot fejleszteni, hogy reggel a 2 forintokat mindenki kirakta, és akkor abból kijött 1 kiló kenyér, és ha valaki nem rakta ki a 2 forintot, abból úgy balhé volt. Tehát, hogy, és azért 92-ben a 2 forint az már nem volt túl sok pénz, tehát hogy azért lehet, hogy 10 forint volt a mértékegység, de hát az arányok az a lényeg. És hát itt ugye gyakorlatilag olyan ambícióink voltak, hogy mi most megváltjuk a világot, és arra alapoztuk, hogy hallottunk egy srácról, aki megvett pécsi barátainktól egy játékot, a Fatman nevű amigás játékot, és hogy akkor ő majd biztos kiadja a mi játékunkat, és hát ez teljesen nyilvánvaló, és majd nekünk hatalmas összegeket fog fizetni. Hát nyilvánvalóan még nem voltunk kész a játékkal, mikor a Commodore cég csődbe ment, és gyakorlatilag az Amigának és az egész Commodore világnak a jövője az úgy lezárult, és láttuk, hogy itt ebből nem lesz semmi. Úgyhogy aztán a végén szépen szétszélettünk, de hát mit tudom én, 6-7-8 évvel később egy véletlen találkozásnak köszönhetően aztán elkezdődött az igazi játékfejlesztő karrierem, de ez már egy másik történet.